Na hát hello. Srácok, megint. Hihetetlen, hogy ez már a 10. rész. Pedig amúgy theoretically a 10., de amúgy csak a 8. rész, mert az előző 3 rész, az előző 3 rész, ez egy rész. Igazából csak 3 részre lett osztva. Szóval itt What's egy... going on here? Close combat training. Fighting at long range is a good strategy for machines. But fighting an enemy soldier means getting up in their face. I'm Arayo. My brother Varrock and I run this training pit. We watched you bring down the bulwark. Higrin. Made our day to see that arrogant commander Itt is so van egy ilyen verem. furious. You're welcome to train here, Most megcsinálom. but you're only allowed your spear and a practice bow in the pit. Mert arra is Everything vannak else ötleteim, stays hogy with lesznek a me. következő gémek majd. We also offer challenges for any fighters looking to Nice. test their skills. Complete all of them, and you'll go up against me and It works. Varrock. What happens if I beat you? I'll grant you a mark to prove you've mastered this training pit. You earn marks from us and the pit masters in Scalding Spear and Thornmarsh. You'll earn the right to challenge the Enduring. I think I've heard of the Enduring. Some kind of Tenakth trainer. Way more than just that. The Enduring is a legendary fighter among the clans. The Master of Masters. Igen, el is van egy ilyen sztori Only those who felépítve. prove themselves in the pits get to train with the Enduring. Gondolom van érte egy trófi is. Mindjárt megnézem. Including Outlanders? You're no ordinary Outlander. So, what do you say? Let me know if you want to practice in the pit or take on a challenge. Mikor milyen oktatások vannak itt. Jó van, ezeket megnézzük. Ezek úgy működnek, mint Daciban. Ezeket így meg kell tanulni. Eredgyár 2. Eredgyár 2, R2. An aerial slash. Get in the air and slash down at your enemy. You'll also find this move is a good way to set up follow-up attacks. Jó, ez szép volt. Elugrás, ez mi? Ez valami parry lesz. Eredgyár 2 hosszan. Három közaraci kombó teljesítve. Kaptam egy ilyen trofit. Ez most mikor fejeződik be? De van most egy bug. R1 meg R2. Jump offs. These will Egyszerre get you kellett nyomni a distance from your kettőt. opponents and set up aerial shots. Ez lehetetlen. Egyszer nem tudom nyomni a kettőt. Ezt nem tudom, kitaláltak ide, ez... Az egyszerűen a kezem nem tudja. Az hogy? Na jó. Egyszerűen nem tudom, és akkor működött. Tudom, az ellenfelt egy léglövéssel. R1 R2 lövés. Várj, hogyan? Igen, és elrontottam. Elugrásos lövéssel. Your enemy is mine. Igen, ez így elég nehéz lesz. Mert egyszerre kell nyomni a kettőt. Mi van? Ez csak a régi lövés. The Outlander wins! Jó szép. Megcsináltam ezt a oktatást. Úgyse fogom ezeket használni, mert úgyhogy nem fogom őket felejteni, mint a rohadt célet. Jó, ezeket megcsináljuk már, why not?
megvan. A gyerek külön van egy kitérés, elugrás, lövés. Aha, értem megfelelően. Ja, úgy. You can't win a battle if you're dead, and distance will keep you alive. This combination gets you out of trouble and punishes your enemy. Ja, így akarta. Jó. Ezek még ilyen trainingek, csak a kombókat erősítik. Ezes. Ezt nyomok az egy gombot, kartolóra tolva. Tartsa nyom, majd enged fel az R2 gombot. Nyomok az R2 gombot. Jó. Survival on the battlefield is down to tactics. Easy. Your best target isn't always the closest, so select your target and strike. Légi vágás, elugrás. Igen, tehát ezt nem tudjuk kivinni még. Gyakorolni nem fogunk. Jó, hát ezt így elég jól megcsináltuk. It's been a long time since I heard that, yeah. Szóval... Nem tudom, most így kicsit menjünk tovább. Menjünk tovább a side missionökkel, vagy main mission, vagy The Curse Green. It's your turn to say anything. Igazából itt vannak új missionök, úgyhogy ezt biztos, hogy felveszem. Nem is kevés. Vagy 150 000 van. Are you Chaplain Jera? Katalo Signs, said I okay, should let's go talk to sign. you to see if you need help. Bold move, Wallbreaker. Because they mostly Burying listen right now, Dakota's okay. pride beneath the bulwark's rubble. I was just... At ease. Many in the clan agree with you, and Marshal Kotella was right to send you to me. There is something you can help with. A few of our soldiers followed him to the embassy at Barren Light, against Dakota's orders. Right. I remember Katalo showed up last, with only a few representatives from the Sky Clan. When those soldiers returned home, Takote reassigned them to an old watchtower, one we had abandoned to the machines. He insisted that with war brewing it must be reclaimed, but those soldiers are serving no one out there. If, however, they were to return by request of Hakaro's champion, Takote wouldn't have the backing to deny them, especially when their chaplain supports their return. Tell a few soldiers to come home and give Takote another black eye? Sounds easy enough. Go to the Cold Rushes, a long stretch to the west. The watchtower stands beside the falls. Speak to Kiva there, the squad's leader. Good luck. Oké, tehát kíváncsi is válasz. Ennek hozták ott egyik veszélyes végőre, Troyba küldték. Miért nem engem estettek a utasításának? Ideje hazahívni őket. Yeah, it's time to call them back. Szóval... Ez tök jó, mert olyan helyre megyünk, ahol még nem voltunk. És ez tök jó, mert túl nagy a szintünk ehhez a küldetéshez. Remény missionhez. 18-as szint kell. Jó. Jó van, hát akkor menjünk itt le. Glidoljunk le. This easy? Még fel lehet menni ezen az elevételen? Szerintem az még ugyanígy létezik itt. Ott jönne az elevétel. Ne. Hopp, ez véletlen volt.
Ez hatalmas véletlen volt. Megittem egy közepes életerőfüzetet a semmiért. Na jó, mindegy. Úgyis tudunk eleget. Csak lesz egy. Cook should know what to do with this. És ez volt a punishment azért, amiért történet nehézségi fokozaton csinálta meg a fightot. Vannak ökölők. És akkor féltem, hogy fel legyen fedezve. A felfedezése is azt mondom XP-re. Jó. So. Joe said the old watchtower should be near the falls. I'm gonna tell those soldiers to head home. Le kell felmenni szerintem. De nem. Itt a Watchtower. Azaz. Careful now. There's the watchtower. I need to talk to their squad leader, Kiva. How are supplies looking? Running low on dried meat and, well, everything, really. What I'd give for a hot stone meal. Ez nem jó. Are you Kiva? I am. And you. You're the Outlander who killed Regala's champion at the embassy. Ram Squad was there. We saw your duel. Pavalo still owes me shards. Oh, thanks for the vote of confidence. Chaplain Jarrah sent me. It's time for you to go home. Jarrah's cracked then. There's no way our commander will allow us to leave our post. Not after our insubordination. Things have, changed at the Bulwark. Dakota won't be able to stop you. Really? He's finally been taken down a notch? All right then. The Not last really. member of Ram Squad is on duty at the tower on the mountain. Let me recall him. That's odd. Ezeko always answers. One of us will have to go up. I can get up there easily. I'll check on him. Much appreciated. The start of the climb is just across the falls. Try not to break your neck, yeah? Valószínűleg megtámadták őket a rebelök. Ezért nem válaszolnak. What's going on? We're moving out, back to the bulwark. Szerintem egyébként már rég halottak, de ki tudja. Jó. Using shotgun, no? Istenök köcsög lehet volna legkevésbé szükségem, hogy ez itt megtámadgasson. Ja. Egy hegy. Ezt itt megmásszuk. Semmire ott This vannak must be fenn. the start of the climb. The watchtower should be at the top. A játékban olyan satisfying mászni.
Skydrifters. Circling the watchtower. That's not a good sign. Be careful not to let this stain my hands. I'm getting closer to the watchtower. Looks like I have to climb higher. Oké. Jó. Én itt fenn vagyok. I gotta take out these machines before I can look around. Égsökol. Ezzel már egyszer megszoptuk. Yes, Hephaestus was busy. Ezeknek hol a gyenge pontjuk? Azon a legjobb a feje lenne ezeknek a gyenge pontja, de olyan sajnos nincs. Megdobik egy ilyennel? Az mondja, hogy annyi lootba kerül egy ilyet készíteni, és alig sebez. Mármint, hogy de sebez eléggé, csak ahhoz képest nem egy lootba kerül. Ahhoz képest nem van tepet várni. És alig használom. Én nem overhealed voltam az életerőfúzat miatt. Most láttam. Ez tök jó. Jó, az elment a kritik. Hol van? Ott kritik. Hol van? Ismeretlen. Úgyhogy ez egy csúcsvadász, persze még ezt hiányzott. Jó kritik már talán. Az font. So where's the soldier assigned to this watchtower? Annyira nem is volt nehéz. De egyébként pont ezt tudtam az előző játékban is. Hogy hiába játszottál kurva sokat. Az enemi erősebbek lettek, de te semmivel nem lettél erősebb. Maxosak az erőjeim, bro. És ugyanannyi sebeznek szinte, mint régen 6-tal többet. Az enemiknek meg van 150-nel több HP. Ez mekkora kibaszás már. Na jó, mindegy. Túléljük. That must be him. The snow brought the chill. Ez halott. Judging by these wounds, the Skydrifter surprised him. At least it was quick. Eva sounded her horn. It's a different call from before. I'd better get back down to the watchtower and check on them.
ez az a legjobb, hogy The mindketten watchtower's under meghaltak. attack. I need to get down there fast. Swooping into battle. Those machines are in for a surprise. Ezek is csúcsvadászok, gondolom. Mert why not? One of the 10 the Outlander glides. Oh, machine's on to me. Egyébként ezeknek is gyengéjük. Fagyos elróz ellen mennének. De olyan nekem nincs. És nem tudom, honnan kéne szereznem. No more ammo. Van egy gyerek, aki mindig hív engem kodozni. Code Mobile, nem csak azt nyomja. Jaksi. És soha nem jövök. De még mindig hív. Szóval nem értem, mit gondol. És nem is mérges. Azt hittem, hogy legalább ilyen mérges lesz, hogy nem jövök. Mert igen, mindig az volt. Most már nem. Egy csomószor simán ráérnék Code Mobile-ozni, csak egyszerűen nem akarok. Mert így brá. Semmi értelme nincs, ez tényleg a leguseless-ebb dolog, amit csinálsz. Tehát kéne a Frozen Arrow és a Burning Arrow. Csak nem tudom, hogy honnan lehet azokat szerezni. No machine's too tough for Ram Squad. Thanks for the assist. Tehát konkrétan vannak ilyen, annyira sokba kerülnek ezek a különleges ammók, és annyiban nem is lesznek többet. Vagy szinte soha nem használjuk. Surprise. I'm sorry. What? He was the first of the squad. Our best fighter. He's gone, Kiva. It's just the two of you now. Damn Dakota. All we did was go to the embassy. Follow Chief Ikaro's orders? And what do we get for it? A death sentence dressed up as guard duty. All because Dakota has a vendetta against the chief. Well, that ends now. Yeah. Thanks, Outlander. Here. This is for you. Pavalo! We're moving out. Bro, most, egy hét múlva ilyenkor, Ulcsival fogunk kajálni. Calvin kebab. Bro, már nagyon várom. Addigra meg kéne szereznem a pénzt Upworkről. Tök mindegy, hogy mennyi pénzt keresek Upworkön. Hogyha csávó át is basz, az $5 már muszáj kifizetnie, mert ott van az Upwork Protection-embe. Tehát... De én már egy csomó munkát csináltam vele, és soha nem baszott át. Csak ennyire későn. Még soha nem írta alá a contractet. Egyébként vannak itt menedékek, hogyha nagyon unatkoznék, akkor megmászhatnánk őket, de pont leszarom. Jó, menjünk vissza, hogy kapjunk új küldetéseket. Ott van a tábortűz. Tehát már akkor is megérte, ha $5 dolgozok 10 órát. Már akkor is megérte. You get it? Ó, no, ezt nem lehet megmászni. De? Mert akkor is free money. Többiek is ugyanúgy dolgozhatnak 10 órát, de nem fognak érte egy pénzt se kapni. Ők helyett inkább játszanak egész nap. Ennyi. És akkor is $10. Kész. Bring me kebab. Fuck you, I want. Ráadásul Pesten 5000 forint lesz egy kebab. De jó lesz. És nem kértem meg olcsót, hogy fizesse nekem. Nem vagyok csaj. Na jó. Tök jó, úgyhogy úgy képesek veszteni a Clan Wars teammatejeink. Én most így mindent perfectbe hozok. Nekem van a harmadik legnagyobb hit rate-em. Úgyhogy én vagyok a legkisebb TH az egész Clan Warba. Ez már több mint szégyen. Bármint nem számomra, hanem a teammatejeimre. Hapnak van a legjobb hit rate-je, mert ő mindig hármazik. 3K volt a küldöskor.
Azt igen, az igen. És nem csináltam meg azt, hogy azt mondom Olcsinak, hogy én nem veszek kebabot. Ez mekkora cringe lenne már. Tehát, hogy ezt így nem csináltam meg. És szóval muszáj lesz vennem egy kebabot 5000 forintért. De jó lesz. És azt is meg... És Hannának is fizetnem kell, hogy ezt tudod. Can I ask what you're arguing about? De ezt szerintem ezt majd So meglátjuk. Reva won't let it rest. She insists our comrade Farika flew on the wings of the Ten. But I say, hanging on to a Stormbird for dear life isn't the same. A Tanakh rode a Stormbird? She went up in the air. But road is a strong word. Ha! You admit it. You're talking about her like she's no longer around. She's not. After she grabbed onto the machine, it flew off with her to that mountaintop. The Stormbird still circles the peak, but we never saw Farika again. It's sad. What a way to go. I'll say. A shame no one can reach that mountaintop. She was a great soldier with armor to match, and it serves no one lying up there. I'm a pretty good climber. No Oh. doubt. But unless you want to try what Frika did, there's no realistic way to get up there. For now. I'm telling you, she flew. Still doesn't count. Let's do this. Azt nem tudjuk. My brother will make it. What's going on here? The Wallbreaker. Jekka's brother here went off to get himself killed. He'll finish the climb. I know it. Not likely. My brother Pento left to climb the March of the Ten, to get his soldier's mark. They were supposed to be done by now, but he's not back yet. Jekka! Lataka! To your training, now! Your brother should have stuck to his cleaning duties. Would you mind checking up on the march? If I leave, my squad leader will kick my ass. And I don't want anyone thinking I'm worried about my brother making the climb. Because I'm not. I get it. You can't miss the path markers. They're by the waterfall west of here. If I head No. that way, I'll see what's going on. Thank you. Most a bátyja az, amit mászik. És No meg kell nézni slacking, azt, hogy soldier! azt meg tudjuk csinálni 18-as szint. Tökéletes. I'm coming. Pento, És az hol megy? Jó, olyan helyre megyünk. Ahol még nem voltunk. És itt lesz egy lázadó helyőrség is. Szépen kiírtatunk. Viszont hát... igazából annyi mi sem volt. És ezen a részén még nem is voltunk a mapnek. you better stay safe. Lányok, oda mehetünk fastra vele. May your enemies fall. Wow, Skyplanet will Ja, amúgy submitelnünk kellene a template-et. A Google Forms-ba. Ezt mindjárt megcsináljuk, még egy 20 percet játszunk, és utána submitelünk. Te a HyperX-en. Én pedig a Celomon. És nem lesz ugyanaz a hangunk. There he is. Judging by these markers, that climbing trail Jekka talked about must be nearby. Igazából ezt tök Check már up mi on is your jönnek brother el. while I'm here. Csak a magát, a városokat fedezzük fel. De a városokban vannak annyi side missions, hogy felfedezzük a környező részeket. És ez tetszik amúgy.
most hagyjuk a mindját. Te próbálni akartam, meg tudja csinálni a jumpot. A climbot. Igen, mondjuk ez understandable. Igen, a climbingot ebben a játékban. Még az el lehet elrontani. Nyilván masinok megtanultak őket. Wallbreaker, if you've come to witness the March of the Ten, you're out of luck. Actually, I came looking for someone called Pento. Pento? That poor scab was as good as dead even before the storm hit. You're out of line, soldier. Oké, menj, addig csinálom ezt a side missionokat. Main missionnal direkt nem megyek tovább. Still up on the mountain, along with two others. Majd írjál visszaértél, és akkor... Pento was the only one who decided to break tradition and climb without a partner. Oké. His odds aren't good. Gyorsan érj haza. Addig side missionokat. They never were to begin with. Majd beszámolok, hogy mi volt. As far as being Tanak goes, he's got most of it backwards. So what? You're all just waiting here? Shouldn't you be calling for help? Couldn't find anyone in that storm, even if we wanted to. Those kids are at the mercy of the mountain now. We'll see about that. But first, a couple of questions. Why is everyone so sure this Pental can't climb that mountain? Our people are soldiers. We respect strength and agility. Pento has neither. Never has. He's been stuck on cleaning duty since he was a child. Yet he decided to undergo our clan's most difficult trial on his own. And you think he's crazy for trying? I'm not a fan of that word. When I chose to wear a woman's armor, people called me crazy too. I guess Pento just feels like he has to prove himself. To show who he really is. I understand. Believe me. Ez a csáv az gay. That climb is hard enough. Nem hiszem, hogy ezt is bele kell tökni a játékba. Hihetetlen. What is this march you mentioned? This is one of the toughest slopes in SkyClan territory. It's said that the Ten climbed this mountain in pairs during their war against machines. Our people partner up to earn their soldiers' marks by following in the Old One's footsteps and retrieving the Blood Crest, a flower that grows on the summit. Until Pento, that is. He insisted on climbing on his own. You mean no one wanted to climb up with him? I tried to stop him, but there were technically no rules against it, so I let him pass. That sounds familiar. The Nora have a similar ritual. No one wanted me in that one either. Their mistake, I presume. Yep. Okay. I could try following the path up the mountain. See if I can find Penta. You said there were two other climbers missing as well? Just one. The other is right there. Zika! Rocco and I, we were climbing back down. There was an avalanche where we got separated. I couldn't see anything. Someone's gotta go up there. You can barely see your own feet in that storm. Except I don't need to. I'll be back. Are you wounded? If the storm gets too rough, I can always use my focus to find those climbers. I should follow them first. Jó. They'll lead me to the start. Szóval menjünk itt fel. Mindig kurva jön ez a játék. Hihetetlen. Ez a Game Engine. Nem, most ez nagyon meglepett a... És madarakat is elfülni. És viszont. Markers. I'm on the right track. You want some of this? Sounds like someone's putting up a fight. Yeah, someone is. That rock needs help. That's what I said. That's for us. Whoever you are, thanks for the assist. Ez a Pento. Nem gondolom, akkor melyik halhatatlan.
Persze, te is főt milliót sebzel. Jó. Az kritik. Jó, most már ide az NPC-eire. És utána tudunk vele beszélni. Ezt kinyitolom, meg kéne heal. You okay? Not really, but I'll live. Ez nem a Pento, az a Rocco. Climbing partner. She said you got separated during an avalanche? My partner? Yeah. The avalanche caught us off guard. Swept me up like a twig. I was sure I was a goner. Then someone grabbed hold of me and pulled me out. It was Penta. He risked his life for me. Did you see where he went? Up that cliff behind you. Said he was gonna finish the climb. I told him it was suicide, but he wouldn't listen. Can you make it back down on your own? Yes. You're not going after him, are you? Go. Get back to Wakata before the storm gets any worse. May the Ten be with you. Jó. I have to find Pento before he gets himself killed. Tudom, menjünk a csávónak. Ez valami nagyon értékes dolog. Now this'll do some damage. Ja, nem ez csak a dolga. És weaponje volt. Lesvadásznak, ja. I should use my focus to pick up Pento's trail. Ott van Pento nyoma. Those must be Pento's tracks. Looks like the avalanche destroyed most of the climbing. The missing soldier must have climbed up this way. Jó. Pento made it past here. The path must have collapsed after. Maybe I can glide across. Aztán nehéz lesz. Oda akarsz átglide-olni? Jó, oda? Here I come! I need to get past this trench. Az még működhetett volna is. Hogyha nem baszom el. Nem tudom, mit basztam el. Na minden. Nem, ezt nem lehet eljönni. Várj, oda kéne átsikálni? Szerintem oda. Jó. Az még lehetséges. I should be able to pick up Pento's tracks again. Got him. Looks like Pento climbed this cliff. Igen, és Pento már fájtól is. Mountain is unstable. Fent. I don't think I'll be able to go up the same way he did. Get out of my way! Let's hope that's Pento. Looks like we could use some help. Who's there? A friend! Beszédő. Kik vannak? És fújtanak új gépeket a bajánszik.
Ja, itt van a kenguru. Kenguru van tapál. Nagyon kemény a kenguru. Ez van. Kenguru jön. Jó, kritik. Pushunk rá a kritikre. Van mindig, kenguru. Jó, jön a kritik. Most idáig el fog sétálni. How'd you even get here? I thought the climbing path felt... Penta? Do I know you? Wakata sent me. We need to get off this mountain, now. No. I'm not going back there as a failure. I am getting that flower no matter what. Look, I know what it's like when your tribe looks down on you, but you... Then you understand why I'm either gonna get to the top of this mountain or die on it. Thank you. What are you doing? This climb is meant to be done by two people, right? I'll be your partner. I'll follow your lead. Hey, Okay. better take this. Looks like the trail carries on here. Hallott gyógyító vagyok, hát... You know my name, but I don't think I've caught yours. You should grab some more ammo. Aloy. No? Ez Sure olyan you volt, want to mintha... involve yourself with the Bulwark's biggest loser, Aloy? Miért olyan, mint I a like to stúdióba make my beszélem? own judgments about people. Mint a fejembe You beszélem. know, it's not like everyone can be born with a sword glued to their Jó, hand. ez most így But elissza. apparently, what was that? I don't know. Maybe it's just the wind. Ez nagyon rossz. I hope so. Ezt nagyon elcseszték. Olyan hangja van. There's a climbing spike left over from the original path. Not that it's of much use right now. Sorry. Nem tudom, stúdióban rekordolték volna, és teljesen más a hangja. That was amazing! I'll knock this tree down! It should let us reach the climbing path! You won't hear me complaining. Nem nézzük meg. Tudom még elállva. Nem jössz át? We should be able to jump onto that climbing path from the tree. That's some climbing gear you've got. Thanks. Csávó nem jön. It's time to start climbing. De most jön. That doesn't sound like any storm wind I've ever heard. Almost there. This is it. Ez valami hatalmas I can't masin. believe we actually made it. Let's get to that side. Frostclaw! Ez mi a szar? What we need.
Víg karom. Ez a teknősnek a jeges verziója. A teknős nagyon nem néz meg vele. Gondolom én. Nagyot életem alamban. Még egy boss fight. Persze. Egyből 5000-essel. Most már lement a páncéltok, láthatatlanul. Ugyanígy rócsokat tud felvezni. Nem, a hasán kellett találni. Ez mi a szarom volt? Is feladunk egyet. Meg se érzi. És meg is halok most. Nem tudom. Sepet rendesen. Szégyen lenne megtalálni. Elket szinte lehetne áttalálni. Dobott egy kis shield a csávó. Még a kis shield a töröködött? Előtt. Nincs elég időm bevenni. Bazd meg! Hihetetlen.
Oh, just what we need. We can handle it. Come on. Megpróbáljuk megszteltelni most. Onnan látsz. És pont az, amit annyira hiányoltam, egy jó kis boss fight-ot. De annyira nehéz eltalálni azokat a helyeket rajta. Hol a weak pontjai vannak. Ez lehetetlen. Nem, ezt meg lehetne kidodzsolni. Rendesen. Ez az dogál heals. Esélyem nincs. Nem. Az, hogy neki 5000 élete van. A hajján. Jó, kicsit pihentetnem kell kezem, mert ez már... Amennyiszer felhúzom ezt az erót, adaptív triggerrel. Ez actually rohadt sok. Tudom megfejtve a kezed tőle. És mindig van élete, nézzétek meg. És nem is kevés. És meghalok. Jó, most ezt meguntam. Ennek semmi értelme nincs.
we need. We can handle it. Come on. Az meg. Én még a legkönnyebb nehézséghozon is meg tudok halni. Hihetetlen. Nem ugye szimpla annak volt. Én most meg vagyok a rágban. We can handle it. Come on. Annyi volt, már sebődik a célet. Easy. Kiáltatlan agyász kellett felmondom. We got it! Come on! This way, Aloy! Wait up! Hú, kész van az a mission is. Ez már lassan szégyen kezd lenni, hogy ez egy Demon Souls-ot is megszűnyítően nehéz játék. I take this with me, and I'll be a real soldier. Yes, you will be a real soldier. Storm. It's easing up. So, how does it feel to make rank? Pretty great, actually. This means everything to me. You know, even if you go back with that, it doesn't mean they'll treat you any different. Honestly, I think I just need to prove to myself I could do this. You should go back. Let the others know I'm okay. I'd like to take a moment, if you don't mind. I'll be right behind you. Of course. Thank you. Jó. I can probably reach the bottom of the trail faster if I use my shield wing. And get a nice view, too. Men hova kell menni? Most completely másik irányba nézek. Nem akarok lemenni. Hol van a vége, ahol menni kell? Oda akarok menni. És itt leállítunk. A rush of air. Everything looks so peaceful now that the storm has passed. Nem oda kell menni.
should be reaching the bottom of the trail soon. Pinto can't be far behind. There's everyone. Did you find Penta, Outlander? He got himself killed, didn't he? Don't say that. Aloy, you return alone. Where is he? He's my brother. You can't go crying like that, Jekka. You're the sister of a proper soldier now. Bento! Ow! I bring you the blood crest as proof of my march. And with my blessing, you join our ranks. May you find your path on the wings of the Ten. You've gotta be kidding me! Him? A soldier? Please. Flower or no flower, we all know all he'll ever be good for is cleaning everyone's shit. I think we're done here. Better put some snow on that, or it'll bruise. Thanks for saving my life. Maybe when I get my old soldier's mark, we can fight in the same squad. Give me a chance to return the favor. He's cute. Go on. I'll catch up. Here. Something to commemorate our climb. May the Ten always grant you victory, Aloy. I'll see you around, Pinto. Nice. Jó, és készen is van. És elvileg van kurva sok skill pointunk, igen, 9. Csapdavetőn. A gépek mestere azon nem még. Feltört gépek többet sebeznek. Na, hello Green. Lemaradtál a játék első gay karakteréről. Konkrétan gay. Jó, oké, most én is akkor elmegyek. És megcsinálom a sample-t telóról. És te is adjál valami random nevet magadnak, amit meg tudsz jegyezni. És akkor lesz a sample. Az tényleg nem akkora baj, hogy lemaradtál róla. Hogy ezt minek kellett berakni, ezt így konkrétan nem értem, na mindegy. Igen, én meg most így majdnem belehaltam ebbe. Igazából itt éjszakon majdnem minden megvan. Ide akartam még elmenni. Demeter koordinátáihoz. Ja, az ott már a következő mission. Na jó, gyorsíkodok egy sample-t. Be right back.
Oké, na. Let's continue. Megyünk erre a Rebel Base-re és kiírtjuk. És aztán utána úgy tervezem, hogy megyünk tovább a main missionnal. Szóval ja, igazából a Rebel Base-hez mehetünk ezen a szaron, vagy tudunk-e fast travelelni? Tudunk idáig. Egyébként ideig is tudunk. Tudjátok, mint menjünk először ez a Rebel Base-hez. És akkor oda szimplán tudunk élni. Welcome back. Where have you been? What do you mean by where have you been? Wait, where have you? Annyit látok, hogy where have you? Can't see the last message. Ja, mindegy. Valamire talán nem látszik a last message. Szóval... What happened is that we met a gay character. We saved the guy. We had a boss fight, but the boss was too difficult, so I had to put down the difficulty again. Because I died like 10 times. And... So now we are going to... put a rebel camp next to the extinction. So we are going to just kill everybody in it. You know how it works. It's actually true. Tehát egyébként nekem nagyon tetszik, hogy vannak ilyen sztorik, az értelmetlen side missionökhöz is. Tehát ezekhez a Rebel campekhez is van egy sztori, hogy ők egy nagy attackot terveznek, és hogy akkor meg kell őket állítani. Nem csak úgy simán léteznek a térképen, hanem van hozzájuk egy sztori. Hogyha értitek, mire gondolok? Szerintem értitek. Nem tudjátok, mi a sztori, úgyhogy ja. Ugyanúgy ezekhez a vermekhez is van egy sztori, hogy van egy ilyen fő killer, akit le kell győzni, bár soha az életben nem fogsz vele találkozni, csak 40 óra grindolás után, de mégis van hozzá egy sztori, ami úgy dicséretes ezért. Ennyit gondolkoztak rajta. Cover me while I check something out. She's here! Call everyone! I have her! Give them support! Get her! Oh, no. Oh. Ez volt a vezér szerintem. Ezek is 2500-et sebeznek. Mi a szar volt? És megint turn off voltak a skijeim. Mert el vagyunk hívva itt. Anyád, nem számítottam most. Igen, ők már ekkor szarbukat is tudnak rájdolni. Ugye új dolog. Egyet még mi se tudunk. Kéne hozzá alkatrészek, amik nincsenek még meg. Ez nem is csávó. Itt a csávó. Ilyenkor headshotra a leghornulabbak.
Rebek, nem tudom, ezt hogy kell magyarul képezni. Ennyi. Hol van? De most csak az LMG sem volt ott kérek már. Tacsankától. Ezt meg kell venni, lehessen rúgok a sisak. És utána headshot az megöli őket egy van ebből. Úgyhogy arra megyek, sisakot lelőjük róluk. Szóval annyira díszgán flashback-eket ad. Elsegítek. Pont ugyanez volt. Díszgánban. És ott szektások voltak, nem pedig lázadók, de nagyjából ugyanez volt. Mert azok is így néztek ki, mint egy ilyen idióta, be voltak öltözve. És lényegében ugyanúgy. Csak úgy léteztek a kempjeik. És így be kellett menni, és ki kellett írtani. És a végén meg kellett keresni mindig valamit. Úgyhogy ja. Easy. Ez volt a parancsnak. Check if there's anything with a lock around here. Ez actually egy 30-es szintű tábor volt. Oké. Nem igazán értem miért, de... Körök szerint... We just did a level 30 mission. Ja, ott tudunk átmenni. Ide nem tudok felmenni. Ja, ide meg onnan tudok. De hogyan tudok? Onnan. Jó, most megvan. De nem nincs meg. Én oda nem tudunk felmenni. És oda hogy megyünk fel? Megvan. És van egy út. De ez nem lesz a jó út. De. Így. These mystery tags. I should keep them safe for now. Jó, csomó heal. Vagy hát heal, az pont nincs. Csomó loot. Jó, tehát megvan a level 30-as tábor. Ezt meglepőjük vagyunk. Ozeram roncsmentő táborban. Az hol lehet? Ez mellékület is lenne? Jó, nagyjából az összes side mission type fel van állapolva már.
akkor menjünk tovább a main missionnál. És először menjünk ide. Egy kicsit felfedezzük a mapet. Mert ott fognak menni ilyen megbízásokat adni nekünk ezek a roncsmentők, köcsögök. És utána jó lesz. Szóval akkor ezt egyszer cancelöljük innen. Mondom, canceled. És ahhoz akarok menni ott. És itt egy kicsit kiútolunk. Meg kell a heal. De gondolom majd útközben lesz. Igen, itt van egy. Az milyen rák? Hát így úgy dobálja most az újabbnál újabb enemi tákokat. Ilyet még nem láttam. Tehát, hogy annyi új enemi van. Hogy nem állok készülne. De mondjuk a mapnek a felén amúgy át vagyunk. Mondjuk hát négy missioneket nem sokat csinálunk, az biztos. De még minden AAA játék ez se arról szól. Már sokkal inkább, tehát hogy most ez megint úgy átalakult, mint a filmipar. Tehát, hogyha ránézel a John Wickra, ez már jobb, hogy pont hogy unalmasabb. Hogy azt mutatják meg, hogy mit tudnak grafikailag, meg játékelemileg. Tehát, hogy nagyon cool, hogy a kontroller ilyen, de már minden játék tudja. És az embereket már nem ez érdekli, meg nagyon cool, hogy a grafika kurva jó. És szinte minden játék tudja. Hát inkább majd újat kéne mutatni, most itt a Horizonnek pont sikerül. Minden szempontból. De... Must be the ones that Tanakh soldier mentioned. I should see if they're okay. Tehát azért nem olyan, mint a film, itt azért a grafika az mindig fontos, meg ilyen. De... We're gonna get through this. I promise. Now go get some rest. Do you need help? Wish I could say we've been through worse. But I doubt any salvager has had this much bad luck on a single expedition. Salvagers. You part of Karof's crew? Yes. Didn't think we were that well known. So you came here to make some armor. It doesn't look like things went according to plan. You could say that again. I thought I had it made when we found some prime rollerback salvage out here. Then came the sandstorm, blew away most of our gear and ran us right into a camp full of angry Tanakh. We fled, but by the time the storm died down, we found ourselves here with half our food gone. Open to attack by machines and Tanakh alike. Sounds like you could use a hand. I'm Aloy. Runda. I can't ask you to help for free. How about I hire you to get us what we need? Draw up some contracts. You don't have to. Wouldn't be a proper salvager if I didn't. Won't take no for an answer. Ja, Green, még 4 emberre lenne szükségem. És én mire a család másik részét még be tudom szervezni. Az még... Hát az még legalább egy-két nap. És én minél hamarabb akarom a Manit. Hiányzó felszerelés. Yes. Can't be sure where it is, since that storm gave us the runaround. But I have a general idea. Easily. It's all in the contract. I just tell him they have to record one sentence, és a többit én csinálom meg. You'd at least be able to set up camp properly. Ennyi. Egy sentence kell elmondanunk. Ennyi. És még ők is megcsinálják, és mondom nekik, hogy $10. És ennyi. You mentioned your people needed food. We lost most of it when we ran away from the Tanakh. But only a bristleback. Kent az se zavarja őket, azt mondtam neki fél órára megcsinálják szépen. That's not a bad idea. I'll look into it.
That's good to hear. You mentioned this place is Mondtam, hogy exposed ezzel to segítenek attack. Is nekem there is, ennyi. anything you can use to set up a perimeter? We know there's a bellowback hanging around some ruins near here. Take it down without damaging its cargo sacks, and we could use it to make new traps. Set up a cordon. I'll make it a contract. Sounds like a plan. I have to get going. Good luck to us both. Won't never see it to knock the gun. I'll count myself lucky. Jó. Itt van egy ilyen random megbízások, megint van 3. De jó. Hol vannak? Jó, itt vannak a közelben, megcsináljuk őket? Csináljuk. Tűzhátat levadásszuk. Most egy kicsit sok volt már a fight. Mondjuk egyedül Last of Us-nál éreztem azt, hogy minden fight egy kínszenvedés volt. I should look at the contract. There you are. Brandon needs that bellowback taken down with its cargo sack intact. Savas tűzhátú. I'm gonna have to be careful. Tárlista. Szóval van egyszer egy ilyenünk, és itt a savas. Ezek a sabra hatásos? Robbanószar. Szerintem pont erre nem hatásos. Várjátok, mi van, ha megdobom ezzel? Can't hit that. Brandon needs the cargo sack intact. Az annyira nem lesz nehéz. Ja, fasz. Emotional damage. Igen, hogyha savat használsz ellen, akkor fog lassan menni, jó értem. Féltek. Minusz 300 HP. Vagy a szállítani nem szabad eltalálni? Ó, az még jó. Ezért nem lesz olyan egyszerű. Nem látok semmit. Cargo sack intact. Another bellowback. És ez miért nem jó? Ó, hogy rohadnál meg. Nem lesz jó neki, mert Cargo-nak intektelve kell lennie, vagy mi? És már lelőjük csak azért, amiért nem. Tehát ezeknek hiába lövöd az összes gyenge pontját.
Ezért megérte ide menni. Na jó, mindegy. Akkor menjünk tovább a main mission-on. This column looks like it's on a mission. És le van szarva a többi. Menjünk a main mission-re. Tehát igazából ez is a játékipar is olyan lett, mint a filmipar. Tehát most már annyi pénz van benne. This must be the ruins of Las Vegas. Poseidon shouldn't be far. Ez annyira sok pénz van benne, hogy ez már alap, hogy minden játék jól néz ki, és ez már alap, hogy minden játéknak van egy normál sztoria. Tehát már vannak ilyen alapok. És többek között ezért mennek az emberek inkább az indie játékok felé. Most ez a játék, ez igazából így erre tökéletes. És ezt nagyon is élvezem. Most kivételesen. Még a Cyberpunk-kal is ez volt. De mondjuk, hogyha most még egyszer végig kéne játszanom, mit tudom én, Watch Dogs Legion-t, az tényleg az a kényszenvedés volt, amit 10-szer láttunk már, és ugyanazt mutatja. Jól, de ugyanazt. Szanyára. I'll grab this now. Na, hol lehet bemenni a föld alatt szerintetek? Itt a Las Vegas romjai. Szerintem mit lehet bemenni a föld alá? Hát még a Star Wars-ra emlékeztet. Ott voltak ilyen romok. Trapdoor. Trapdoor. Hol? Ezzel sokat segítették közgrinédől. Where? Can't take another shot. Itt egy Cage Ascendant. Imádom, hogy ez mi a szar. Wait. Jó, csak visszaírtam annának. Na jó, megkeressük a lejáratot. Itt lesz a lejárat, jó, azt gondoltam. Jelzi a térkép. Ezt még ebben a játékban is csinálták meg. De ha valaki tapasztalt gamer, akkor tudja, hogy a térképek van egy olyan tulajdonsága, hogy markert túl komolyan veszik, és keresős missionöknél is pontosan jelzik. Szóval ott. Itt lesz valami lejárat. Water's pouring out of that building. Poseidon's doing? I better check it out. Have to go on foot from here. Someone's been through here. Egyébként az is elműködik, hogy itt volt a tábortűz. Camping here. Looks like there's... I was out of... I was Ez Morlund. To drowning, maybe. Not to the embers. Morlund, it's over. Ez nem az a csávó, aki ezt csinálta?
you're going to die. Alone. Because we're not Nem, ez nem sticking az. around to fish out the corpse. Ez nem az, aki izét csinált az Armort. So the visionary's fate hung in the balance. Would he choose life or succumb to deadly delusion? Hello. So, there's an ancient city under the sand, but it's flooded. Suddenly a Nora spear maiden appeared. Yeah, okay. Well, you're not typical Delvers. That's for sure. What's this? I call it a diving bubble. This is the Mark 1. The Mark 2 was better, but it got stuck halfway down. Air tube snagged. You went down in that. Yeah, I hardly expect a layperson to understand. Because that's pretty smart. I'm sorry. May I remind you, you got stuck inside and nearly drowned. It'd have to be portable, though. Machine kneecap, maybe? Well, you'd need a filter. Synthetic membrane would do it. With a hose. Pedig ez most a száj is nem csinálunk, most hirtelen most tudom, mi a szar van. Hammer and tongs. What is this? What is happening here? What? Get over here. She's a stranger. You got a name? Aloy. Moreland. Not a stranger anymore. You're a damn fool. Come on. I got the original schematics over here. Oh, well, hold on. Just a couple of questions Most first. nem izére kellett volna mennünk a találkozóra, ahol a challengerek lesznek? Igen, azt már akarom kérdezni, mi történt Las Vegasban. So what exactly happened down there? It was a delve like no other. A chance to follow my old Gram's footsteps. Beneath this structure here is an enormous hollow, a dome protected from the sands. We built this elevator here to ensure easy egress and exit. It's quite a contraption, actually, and not so easy that... Right. Again. What happened? At the bottom, we beheld the treasure my Gramps first discovered. Painted images in the air of every description. Dancing women, games and coins and promises of jackpots. I don't know what that is, but it's gotta be good. Igen, ez a Las Vegas Casino. Then, something went wrong. The images turned nautical. Waves went through them, even fish. Like a strange underwater dream. Poseidon's dream. Yes. Well, suddenly there was this terrible rushing sound, and then an explosion of water erupted from the floor. What's so important down there that you'd risk your life? Well... Moreland, I'm not interested in salvage, okay? Whatever you find below is yours. Well, all right. Then what if I told you we were delving for the most spectacular treasures ever scribed by man or maid? I'd say get to the point. No nonsense. I like it. Behold, an ember. Looks like a piece of junk. Well, now, yes, but with a proper spark. These magnificent creations of the old ones paint mesmerizing pictures in the air, and the ruins below us are full of them. A feast for the eyes beyond description. Just as my old Gramps promised me. Jó. Sarácnak barátait. Jó, megszerzem az I better get alkatrészeket. after those parts. There's a fully intact compressed air capsule in the Mark II, but like I said, it's stuck in the shaft. If you made it back up alive, I should be able to swim down that far. All right. As for the other parts, Stemmer scouted a herd due south of here that should have what we need. I'm on it. Great. I'll come back when you get the gear.
Good hunting. Szerintek az főmission, vagy nem? Az. Csak a rossz. A rossz missionre mentem. Ez véletlen Poseidon missionje. Úgyhogy ezt most hagyjuk is. De majd visszajövünk. Ezért csodálkoztam, mi a fasz van. Az ott Poseidon lent. Igen. Ezért nem értem, hogy mi a fasz keresünk itt. Ez a rész itt teljesen kimaradt a mapnek. Majd felfedezzük. Menjünk ide. Csináljunk a mély missiont. Let her pass. Outlander, Chief Akaro and Marshal Kotallo await you within. De innen folytatjuk a missiont. Csak a Poseidonost ezt jegyezzük meg, hogy ott tartottunk, hogy Las Vegasban van a víz alatt. Ugye nem csoda, mert ugye Poseidon a víznek az istene. Outlander, the chief awaits you in the arena. Past the throne. Igen, és ha ez a mission megvan, akkor elhozhatjuk, akit keresünk, Function-t. Ezután a mission után. This must lead to the arena. Mi ennek a missionnek a ajánlott szintje? 18. It's another part of the ruins. Turned into a fighting ring. Look at them all. És én meg fogja támadni a Rebel Chief ezt. Aloy, it seems you've had to move mountains to bring the Sky Clan to heal. Literally. Kotallo helped. Yes. Tekote reprimanded for all the clan to see. You both served well. But now the cool route is at hand. Some have come to compete, others to bear witness. They know Regalla will come for me. I'll do whatever it takes to hold up my end, as long as you remember yours. So what's the plan? Kotallo. There are only two viable ways to attack the arena. Through the throne room you just passed, and by the trail on the north end. We've set up barricades at both. But if Regalla means to assault the cool route with machines, she will have to attack by the trail. You will join our defenders there. Hold the line, and I'll have my marshals. You will be free of my service and receive your reward. Make whatever preparations you must. Once the cool route begins, you must see it through. Jó, az arena. Grove, the arena, it's all part of the same ancient structure? Yes. Here the land remembers the sacrifice of the Ten. Their deeds commemorated for eternity. Sacrifice. Ez tök jó, minden tribe-nak egy külön vallása van, ugye nekik a Ten. Ugye voltak a Land Gods. Meg stb. honored them by holding the cool route where they fell. I know where I'll be. What about you two? I will be here with the chief, where I belong. Should the fight reach us, we will take the blood owed for our fallen. If it comes to that, the defenses will hold. You called them peacekeepers, but the marshals I met at the embassy were warriors. Warriors, yes, but more. They renounce the clan that birthed them and pledge themselves to order and peace. They enforce my law. They settle disputes and stand for Tanakh in parley with other tribes. Without them, I cannot rule. Okay, understood. Let's get this over with. Good. You'll find Dekka at the north barricade with the rest of our defenders. Ez nagy battle lesz, nagyon Strike érzésem. true as the Ten.
I'll see you when this. Tehát szerintem nem lesz ez ennyi elég a rebelöknek. Ezt már rebelök, azok ott vannak mind a 3 kingdomban. Tehát ugye 3 törzs van a telekoknak. De nem biztos, ebben nem vagyok biztos, de ott lehet, hogy teljesen más lesz a story structure. It can be completely different. The story structure can be, so... Mennyi warrior van itt? Ezek még nem is defenderek. Mert ugye nekik is 3 klánjuk van, az egy törzsön belül. De ugye 3 törzs is van. Szóval elég komplikált a sztori. Ez itt mi a szar? Őt nem szólítjuk meg, ez a köcsög. Jó. Hekarro's defenders should be at the end of the stretch. És itt fognak támadni. We are not alone in this fight. De hogy megyek fel? Ez komoly. De hogy megyek fel? Ja. Oké. Focus on the machines. Take them down. And Regala's forces become no different from our own. Yes, Chaplain. Watch each other's backs. Dismissed. Az nagy battle lesz. Our soldiers are ready. They will defend the cool route from below. But from above... Not bad. Where did you get it? One of our squads ripped it off a fallen machine. The honor is yours. Mi az? Regala may have her tricks, but you will show her our teeth. Jó, it has begun. The cool route is upon us! Our struggle demands new blood! New leaders! Most egyébként az tök funny kapni fogok egy ilyen külön weapont, nem úgy is vágytam. Release the quarry! Challengers, approach! All who take down a machine shall be named Marshal. Remember the 10. Strike from the air as they did, and seize your glory! Jó, tehát itt megy a Kolosszum, és közben Regala. Most fog támadni. Ez ott a legjobb várni az armiát, míg a többiek ott szórakoznak. Ezek a söröket, milyen itt. 230 számon van. Szerintem nincs olyan hatás. Most ezzel nem milyen fasz csináljak? Nem tudok elmenni. Ez mennyire unfair már.
nem lesz lehetősége visszalőni a köcsögnek. Itt nem maradt amúgy. De ott van még egy. Ez az tökéletes ügyenek van. Az, hogy fedezők nincs. Nagyon satisfying, ez már kellett. Szegény soldierok ott nem harcolnak, meg így nem fentről az fölállt. Ez probléma. Enyhén. Van még egy. Mondasz, hogy ezt meg se érzi. Ez enyhe probléma. Nem is érdekli. Én itt lövöm. Jó, megnéztem, hogy hol lehet a gyenge pontjai csak azért. A lényeg az, hogy több mesé már nem maradt. Oda ebből is kifagytam. Itt még van, szerintem. Igen, ott van egy. Easy. Oké, három gámból kifogytunk. Szóval még maradt 2. Nem, 4-ből. Emberek még nem jöttek, ezek csak a masinek. És vannak nagy masinjaik is. Igen, erről beszéltem. I don't know. Hold the defenses! Go! Na, most mutathatjuk meg, hogy ki a true champion. Viszont már nincsenek meg a big weaponjaink. És lesz egy huge battle. Azt hiszem, hogy rendesen harcolunk az armia ellen, nem akarok még egy machine boss fightot egy hígyú ellen. Aj már. Ekkor a köcsökséget. Get to the weapon! If I can draw
Hopefully they can fire a few shots from that ballista. Hol a ballista? Ott. Egyet egyszer már legyőztem úgy. Annyira nem volt nagy cucc. A játék kezdetekor. De mondjuk az már... És nem lőttök rá a ballisztával? I got it away from the fucking ballista, bro. Lőjed, bazd meg! Nincs semmi az, mint az előbb a katonák. Én itt halok. Azért, hogy... ők ott osztassák el halált. Még nem nagyon kapja. Cserébe nincs annyira. Találd már el. Vagy a balfasz. Ez mi a rák volt? Jó, találkoztunk a játékban az első buggal. Hogy találsz el? Emeljött a szar meg. Azt megisszuk most. Ez egy huge boss fight. Még most játék tele van kis és nagy boss fightokkal. Hát azt csinálom talán. Eltalálod? Még ma talán. Nem mondjuk ő engem eltalál. Jó, kapja már a fél HP-mon.
hogy a Here Goes Nothing-ot arra fordították, hogy adjunk neki. És azt tudom, hogy több mint ennek, én nem. Lehet, hogy félig itt voltak. És meg hirtelen eltűntek. De most már a lényeg az, hogy kapja ez a szar. Hát az meg ilyen nincs. Geci, én most rendben van. La ballista? La ballista, guys. Nem tudom, hol van. Ott a ballista. De mi szerintem nincs ott a ballistának. Igen, most van fönt. Ezt mindig nagyon kapom. Ezt még nagyon kapom. Gyere szépen. Jó, itt van. Viszont hiába találjál, meg se érzünk. Nem tudom, hogy sebződtem. Azért megy le az élete rendesen. De azért annyira nem, mint kéne. Hogy legyen esélyem is túlélni. Jó. Szóval annyira betalált neki. Kritikbe is raktuk. Öcskös kétszeres kritikbe raktuk. Tök jó, mert fél HP-ra ment. Hát ezzel nem tudom mit csinálni. Már bocsánat, csácok. Ezzel nem is tudok mit csinálni. Ez legalább 2 érted. Nem, ezt nem tudom, hogy kidodzsolni. Ezek a legjobb boss fightok. De nem mondom. Bazdmeg, mit csináljak ez ellen? Ugorjam át? Ó, ezt most nem tudom, hogy dodzsoltam ki, de valaki dodzsoltam. Még van egy pár hílem. Kritikbe raktuk az öcskös? Nem. Jó, most overhealáltam magam. Szóval ezt most már túl kell élnem. Lőjed, basz meg.
Most itt meghalni, innen már szégyen. Jó. Jaj, nem menj a víz alá. Vagy föld alá, vagy mi a szarom az. Fitikbe raktuk? Nem raktuk fitikbe. Jó, ezt már tudtam, ezt a kombójat. Ezt is tudtam. Get fucking right. Lőjed, Péci. Légy őt. Így. Tudod, hogyha így haladunk. Lőjed már le. Fun fact, hogy a végén én öltem meg. Csaj az alig segített valamit. Én öltem meg ezzel a szaros ügyjel. Na jó. De ezt mondom, pulóvert meg kurva meleg van. És kinyitom az ablakot. Mindjárt jövök vissza. Ez most boss fight, ez halál.
Yo, Green, are you here? Itt vagyok, csak Hannával beszéltem. Szóval... Are you still here, Green? Always. Nice. Let's continue then. Mennyi az idő? Csak 21 óra 20 van. Nem, ilyen kurva sötét. I hate those things. Regala went after Hikaru and Kotallo. I gotta get to them. És egy ilyen insane fightba akarni kerülni. Ha itt ezt most kiútoljuk, hát van heal. I've got it as well I can. Van is heal. Ezek már 2 is adnak. Szerintem az egy skill miatt van, hogy 2 adnak. Nem, szerintem nem skill miatt van. Ugye ki is masszoljuk a hírünket. Tökéletes. Várj, a Snake-et is kiutoljuk. Die, motherfucker. Itt nagy fighting megy, ez engem annyira érdekel most. És még egy boss fight jön, tökéletes. Ezért utoltunk együtt. Easy. Szerintem mind a ketten túlélték. You're outnumbered, bro. This isn't finished! I'll be back with everything I have! And all who stand with Hikaru will be run red. At attention. You fought well. Proved yourself against enemies both metal and flesh. I name you all Marshal. Your first order is to secure the arena from any remaining rebels. Go. I failed. I should have finished Regala. But now she'll be back with more machines. Stronger than ever. I'll do what I can to help. No, you've done enough. Far more than our bargain called for. When we first met, you spoke of your true mission on which all depends. I wasn't certain if I believed you then. But I believe in you now. So leave me. And get to your task. What will you do? Got you, bro. Tend to the wounds. What you need is there. Take it. Your deeds today will be remembered like those of the 10.
Jó, ha ezt megcsináljuk, utána gyorsan mondjuk egy briefinget, hogy milyen trofik vannak. Szóval ez a mission kellett ahhoz, hogy elvigyük. Ugye a trón alatt van az utolsó, ez egyik alfunctionja Gájának. Ezt meg vissza kell vinni hozzá. This is it. Ether's below. Ether. There. That console. Come on, Ether. Time to go home. Elizabeth Sobek. Alpha Prime. Master override activated. Restoring Ether subordinate function to original code. Got it. Now to get this back to Gaia. The visions in the grove have changed. És vissza kell térni a bázisra. Hát én beszélnék a Dákkával. Szóval 3-ból 1 megvan. The visions throughout the grove are different now. And this one, it just appeared. Is this your doing? Visions have changed. That's the one that inspired Chief Hekarro. More testimony of the old ones. Hear now the words that reunited a people. Following the tragic events of the war, Anne Faraday, the chief architect of the reconciliation effort, addressed a nation in need of hope. If we look into the future, the lens of the recent past, our fears loom. Wars waged against machines, scarcity of food and water, storms that drive us from our homes. But true courage means facing those fears with conviction instead of cynicism. Leading the peacekeeping effort with these brave men and women, these marshals of the new Southwest, has strengthened my conviction that when we are united, we can overcome any threat. Join me. Join us in that conviction as we strive for a nation and a world without want or war. Ugye Eloy nem rakta fel a kezét, ezért nem elrendelt. De tőle nem is várta el senki. Reporting for duty, Commander. I'm coming with you. But Hekarro needs you. Because of you, he has new marshals. And a rallying cry the clans cannot ignore. So I will stand with you on your mission. Give whatever is left of my life. It is what I choose. How can I say no to that? Zoe, there's someone who wants to join us. I need you to meet him in the foothills and guide him the rest of the way. Will do, Aloy. Go to the mountains, west of Plainsong. A friend of mine will meet you on the ascent. I'll join you when I can. A friend of yours? Should be interesting. Honor and strength. All right.
I need to get Ether Én nem tudom, ez a zoo. Különösebben én is tudom, pedig ez az én barátom, de jó. Might be worth checking out. Deckard már egy side mission-t. Mi vagyunk fel a side mission-t. Blood of the Ten, Aloy. Regala denied. The truth of the visions revealed. I doubt you have enough skin to mark all your deeds. We'll just have to remember them then. Well, thanks to you, the chief still lives. And hope remains. But that's not why I wanted to speak with you. I need a favor. A personal one. My grandson, Cavo. He was not counted among the dead, which means he must still be with Regala's remaining forces. He was taken prisoner. No. He joined them willingly. Like many young soldiers who seek to mark their skin with distinguished deeds. I must search for him. Convince him to come home. Chief Hekarro cannot spare any soldiers for this task, so my blade is alone in this. Unless you'd be willing to join me. I know it is much to ask after all you've done for us. But Cavo is the last of my blood. Megcsináljuk az a side missions? I'll help you find your grandson, if I can. Where do we start? A while back, our scouts reported Cavo's squad left one of Regala's outposts in the hills to the south. His squad never returned, but the scouts also spotted one of our own being held captive there. So we'll start at the outpost. Jól csináljuk Free meg. the prisoner, maybe they'll know where Cavo's squad went. Shall we head out? Indulás. Good. This way. The outpost isn't far. Igazából, és úgy mentünk még a mapen, hogy itt ezt a részt teljesen kihagytuk, és ezt is. Úgyhogy ezt itt még be akarom járni, mielőtt tovább megyünk. Szerintem ez nem lesz sok idő, ne aggódjatok. És ezt a részt már leszorom, csak ezt itt akarom. És akkor mehetünk tovább. I give you my permission. De, jó, várjál, ígértem egy briefinget a trofikon. Úgyhogy megmondom, hogy milyen trofik vannak. 62 trofi van, mert ez egy kurva hosszú játék. És van egy új játék plusz is, amiben végig kell minden játékot megint. És ráadásul ultra nehéz nehézségen. És ki kell utolni mindent. Ez kérlek szépen az emberek 0,4%-ának van meg. Azok elég nagy hardcore playerek lettek. Na jó. A platina egyébként az emberek 6,6%-ának van meg. A 20-as szint elérése meglepően sok embernek. 30-as szint is meglepően sok, 37,9%-kal. 50-es szint a max. 21,5%-kal. Ami azt jelenti, minden második ember. Vagy na, minden 8. ember kivitte maxos szintre Aloyt. És a többi az mind rejtett trófea. Mint Secret Trophy. Ezek gondolom a sztorihoz fognak majd kapcsolódni. Minden begyűjtőgép megölve. Megöltél minden begyűjtőgép típusban legalább egyet. Megöltél minden feltétőgép típusban legalább egyet. Ugyanilyen a harci gép és a szállítógép is ilyen. Minden gépet be kell szkennelni. Ez már 60%-ba kész van. Többi trofi is már kb. 50%-nál tart. És minden fegyverosztály megszerezve. Minden enemi állapotot okoztál már. Legalább egyszer valamilyen ellenségnek. Ez is 83%-a van. Felvettél 5 nehéz fegyvert. Ebből még egyet kell felvenni, és meg vagyunk. Feltörtél 10 géptípust.
Ez még sokáig fog tartani. Fejlesztettél egy fegyvert, tekercsekre. Úristen. Mik vannak? Minden típus fejlesztve. Képzettség felsajátítva. Összeskillt meg kell szerezni. A többi az mind nagyrészt sztorihez kapcsolódik. Szerintem side missionekhez fog sok kapcsolódni. Sok rejtett trofi. Ja, ezt nem tudom tőletőről. És mondom nektek, hogy yes, James Woods. Ez a csáv az egy köcsög, nem fog neki. Dolgozni Telegramon, mivel nem vagyok. Ja, megmondom nektek, hogy mi a PlayStation trofik. Vagy PlayStation Stars missionok ebben a hónapban. Hát van egy-kettő az Zero Dawnhoz kapcsolódva. Igen, a monthly game-eket kell játszani. És most adtak egy új monthly game-et, a Meteor Maker-t. Ez biztos, hogy nem fogjuk játszani a csatornán, mert egy szar. Most a PS Plus ezzel akarja mutatni, hogy teljesen új játékokat is tudnak hozni a PS Plus-ba. De ez egy szar. Ezen kívül van a Fight of the Mount Club. Ezt majd játszani kell a Street Fighter 5-et. Ezt majd én megoldom. És ennyi. És jelenleg egy se kapcsolódik a... Egyetlen game se kapcsolódik Horizonhöz. Viszont van 453 ponton. Ami megfelel sok pontnak. Úgyhogy 500 pont az 2000 forint. És 2800. Did you apply for a product translator? What matters is the soldier they took captive, Nikala. She's been their prisoner for some time now. Csomóan csalnak. She's my only lead to finding Cabo. Például az, aki átirányít téged Telegramra, Telegramon nem dolgozol neki. Nem fog fizetni. Mert az Upworkben van egy protection, tehát hogyha aláírod vele a contractet, akkor neki már muszáj lesz. Igen, felbit. But I didn't see a prisoner. Then the trail's gone cold. Maybe not. Let's go take a look. Ja, itt már volt egy camp, amit már clearáltam. Ezért volt 30 szintű a camp. Our scouts said they saw Nikala tied up at a wood post. Let's look around. When I also did. Nice. Hol lehet a láda? Nem láda. Az a wood. Amihez hozzákötözték, lehet, hogy ott lesz fenn. Nem az lesz ott. There. That's the post. Oh, no Nikala, obviously. But maybe the rebels moved her. I can look for tracks. There. Tracks leading away from the post. Where do they go? Ezért akart a játék ennyire, hogy ne vigyem ki ezt a missiont. Egyed ezt a campet, ezért volt 30-as szintű. De hát ez van. Blood. From the rebels or Nikala? Dead end. No. I think there's something under that wood. Na nézzük, mi lát itt. Take my hand, Nikala. Steady now. Where am I? Chaplain? Is that you? And with an Outlander. Whoa. How'd you end up down there? Rebels had me strung up. They thought I'd give up intel about lowland squad movements by letting me bake in the sun. Managed to slip my bonds and make a run for it. They made me pay for that.
Last thing I remember was a crack on the head and the taste of dirt. How'd you end up here? We're looking for Cavo. His squad was last spotted leaving this outpost. Yeah, he was here. It was his squad that attacked us on the road. My comrades got away, but I was taken. Cavo tied me to the post himself. If you're looking for him, Chaplain, I'm afraid you'll only find a dead end. His loyalties are clear. Do you know where his squad went? I overheard them mention Fall's Edge. Then we'll pick the search up from there. I'll go ahead and meet you at Fall's Edge, southwest of here. Dekka, if Cavo attacked her squad? No! He's not lost to us yet. We have to find him and turn him from this path. Okay. I'll see you there. I fear What that... about you? That wound needs to be looked at. It'll scar. I just need to rest a bit, then I'll report into the Grove. I'm telling you, Bloodhair. The chaplain might not want to hear it, but her grandson is a traitor. I guess we'll see about that. Igen, ezt a csávot meg kell ölni, van egy érzésem. Nem lehet megmenteni. És tudom, odáig menjek el. Jó. Ez úgyis legalább arra van. Amár még nem voltam. Lassan fejleszteni kéne a gírunkat is. Majd a bázison. Várj, hányas szinten kell lenni az a küldetéshez? 19. Van 3 pont van úgy. Több gyógyítani. Ezt tetszik. Yes, I could. Igen, ez innentől a másik annak a territória. De itt nincsen ilyen workbench, amit most keresek. Onnantól lesz szerintem másik annak a territória, vagy na, törzsnek. Igen, innentől már Feeling exposed out here. Got the cover of the jungle. Jó, most itt is egy ilyen utat váltunk a felfőkbe. Edge. Think I should be waiting for me in there. Nem az Istennek territori még. Jaj, de jó, itt is lesz 50 000 side mission majd. A workbench. Nincs itt a workbench valahol? Ismeretlen gép van. Ismeretlen munkapadot lesz. Workbench. I'm telling the truth. Listen to him, Oroke. Not a chance. He's a traitor. Hol van a workbench? Szerintem fölöttem van. Ja.
Azért a workbench-re felmegyünk már. Itt a gépről, de ez pont leszarom. Itt van a workbench. De mindig nem tudjuk őket fejleszteni, pedig annyit lootoltam. Ezeket se tudjuk, mert valami mindig hiányzik. Csapdákat soha nem használjuk. Téged se tudunk fejleszteni. Konkrétan semmit nem tudunk fejleszteni. Tökéletes. Dekka, what's going on? Aloy, I'm glad you're here. This is Oroke, leader of Fall's Edge. So you've enlisted the Chief's champion in your dual-bladed efforts. You must be Cavo, then. My grandson. And a soldier trying to right his mistakes. Or trying to lure us into a trap. My scouts caught him, sneaking around on the outskirts of the village. I wasn't sneaking around. I was coming to warn you. The rebels are planning an attack. They're going to send a machine straight through this village. I left my post when I realized what they were planning. You have to believe me. Where are the rebels now? They were hunting for the machine north of here. I can show you the way. The only thing you'll do is face trial by combat. You betrayed your clan. Your chief. Blood and blades will decide your fate. I'll fight whoever you want, after we stop the attack. Támadás zugóperemnél. Jó. If Cavo is telling the truth, this whole village is in danger. We have to find and stop these rebels. The rebels built a campfire north of the river, near the cliffs. I can show you the way from there. Okay. Open it up, or okay? Az akarom kimenni egy szocban. I won't give him the chance to escape. The traitor stays here until his trial by combat. Then I invoke blood for blood. I will take Cavo's place until he returns. You're making a mistake, Chaplain. The clan needs your guidance, not the lies of this bare-armed boy. The right has been called. Cavo Ezt will napot go is megnyert itt with szévelbe. Aloy. Then I'm going to. If the boy speaks truth, you'll need my blade. If he lies, I'll run him through. I must make arrangements here first. Then I'll bring the boy to the meeting place. Fine. I'll see you there. Jó, 34-32-re nyertünk, ez nagyon jó volt. Jó, szóval invokolta a Bat for Blood-ot, most gyorsat akarok cuccba. És megnézem, ki a Clanbora nemű. Jó, Hab 2 csillagozott. Az én Clanbora nemű, az egy T13. Aki egyébként pont ugyanazon a szinten van, mint én. Körülbelül, nem pont. Ez actually fun lehet. Ez actually fun lehet. Előre látok már egy csomó flinger helyet. Egy jó kis Queen Charge helyet. Jó, micsoda atak lesz majd itt, ha van a... Majd ma este megtervezem. Na jó, gyorsat akarok egyet. Kell a loot. Tudja mint az upgrade-eket. És aztán bírájdvek. Már annyira el vagyok szokva ezektől a skillful támadásoktól, főleg, hogy most is hívokat upgrade-elek 5 éve. Meg ugye Legendbe csak elektrokkal tudsz támadni. De most már ez meg fog változni. Hogy már szinte nehezen megyek vissza ezekhez a skillful támadásokhoz, amiket még egy hónapot simán tudtam.
Úgyhogy ja. És ez szégyen. Bármint, hogy nem szégyen, csak for the first time in like a year. Nem láttam, hogy mit írtál. Csak ezt, hogy for the first time in like a year. Most megint leármaztam egy tier 13-at egy teljesen unskillful strategy-vel. Leszumeltem el dragonokat. Szégyen, hogy egyáltalán ez a strategy működik. És tudom, így elképzeltem, hogy Olcsi mit fog szólni hozzám. Tehát, hogy Olcsival utoljára 5 éve találkoztam. Megvan, meglátjuk. Jó, első atakra tudva. Meg is van majdnem a szükséges loot. Jó, 99%. And we won. Azt gondolom, hogy Battle Pass-szel már szinte túl easy. Jó, azért az túlzás. Megint maximum van a Dark Elixir-em. Jó, mondjuk most nem is upgrade-eltek hírókat. Akkor elmenne rájuk. Royal Champion az level 13-as, és level 20-ig lehet felvinni. És igazából sehol nem tartok még az upgrade-ekbe. Hírók tekintetében. Szóval most mehetnek az upgrade-ek. Workshop upgrade. És egy Inferno Tower upgrade. Azzal akár meg is várhatom a 15 nap. 15%-os builder boostot. Nem leszarom. 11 napig fog upgrade-elni az Inferno Tower. És konkrétan a legkevesebb ideig tartó upgrade-em az még 38 perc egy bomb. És megint nem lesz elég lootom, hogy inni csak egy újat. De utána már 2 nap 4 óra a következő. Szóval tudjuk. Meg majd valami skillful attack strategy-t le kell trénálnom. Tier 13 ellen. Ennyi. Ja. És nézem, hogy miket írtál. És most folytatjuk. After this, Clan War League will also finally be in war. For the first time like in a year. Actually, ez lesz az első warod. Kb. 6 hónap után. Nem is értem, hogy mi történt veletek meg Balázsjal. Balázs elvileg még szünetben egész nap a cuccot nyomja. Én már nyilván nem. Csak... menj a tábortűzhez. Menjünk a tábortűzhez. Tábortűz mindig jó. Ezt van fast travel-elni. Nem spawnol be. De, hol spawnolt. The campfire the Cago mentioned should be nearby. What's taking so long? Rebels. They should be here already. Some Cavos. We're going to have to take them to get to that campfire. Azt írtam át. Ezt menjük kapni. Remélnek a missionnek a... 19-esünk még. Nem is értem, hogy miért tartott annyi ideig, csávót nagyon. De hogy sebez a csávó 250 000-et? Ez már tényleg túlzás, tehát hogy
Én ennek a felét nem sebzem. Dobjál valami robbanó szart is. Ennek legalább lehet valódi miniformatot folytatni. Ezt, hogy nem halsz meg. Ez már hihetetlen. Mennyit sebeznek. És nem én vagyok balfasz. Waiting to ambush whoever showed up? Cavo has some explaining to do. Better wait at the campfire for him and okay. Most egy csomó heal kell. Ez a játék normál nehézségi fokozaton olyan nekem, mint egy Demon's Souls. Csávó, lényeg az, hogy átbaszott minket. Ezek ebből arra vártak, hogy itt megjelenjünk. Nem jött be nekik. Messi rakott ki egy új sztorit. Nézzük. Csodálatos. Jó. Várjuk meg a csávót. Found a few of your friends when I got here, Cavo. You're not off to a great start. They must have been out on patrol. I swear on the 10, I didn't know they'd be here. What did I tell you? His lies are an open sore. Better we cauterize it now than let it fester. No! I'm telling the truth! Persze, én meg hülye vagyok. Untie him. As you say. But this is a mistake. And my weapon? If you think... Just give it to him, Oroke. We need to get moving. Lead the way. Ezt a köcsögöt. Mindig elképesztő az a játék kinéz. Up this way. Where are you leading us? The rebels are stationed at the nearby cliff falls. I took this path when I left my post. The others won't be expecting anyone to come this way. Or they are, and will be skewered the moment we arrive. There's the cliff falls. And there's no one there, as I suspected. Let's just keep going. I don't like this. That's what you don't like this. Don't have the... A disciplined man doesn't care about his feelings. We should be teaching stoicism to young people. There is no such thing as toxic masculinity, as long as it's genuinely masculine. Genuine masculinity is not out here to hurt people. It is quite the opposite. It is out here to protect.
Közben you have a problem? No rebels, no machine. What did I say? Over there, by the falls. Blood of the dead. Thing runs through Falls Edge. The village stands no chance. Kezdjön az utánet. Fenyegető veszély. On your lead, Aloy. Nagyon azokat is hívket. Jaj, kusson el. Megint. Rossz érzésem van. Utána volt ilyen, amikor a rockra akartak rámenni, vagy hogy hívták ezt a kőfalat, akkor is elég sokat szoptunk. Igen, nem sikerült ezt el. Azt a kurva. Most látnátok én az arcomat. Ez valami... No rebels, no machine. What did I say? Over there, by the falls. I've got your back. If that thing runs through Falls Edge, the village stands no chance. No, we stop them. Right here. Your lead, Aloy. Nothing will stand in our way now! Grab your gear. We march on Falls Edge. Give it all you got! Jó, 300 timicset meg se érezte. It's Cabo! You led them right to it! Ezt az ő gyenge pontját el lehet találni. Persze fog most fog merülni az irányító. Mikor azt tudod, le fog merülni, akkor az még legalább óráig jó. Először a legjobbkor tud kifejni. A dobnak valamit az a köcsög. Nem, ez egyszerűen lehetetlen. Ez egyszerűen fizikai képtelenség az a játék. Normál nehézségi fokozaton. Az a szintű unfairség, ami ebben a játékban van. Over there, by the falls. If that thing runs not that way. The village stands no chance. We'll stop them. Right here. On your lead, Aloy. Nothing will stand in our way now! Grab your gear. We march on Falls Edge. We're under attack! It's Cabo! You led them right to us! Jó, az valahogy meghalt. Nem, ez soha nem tud meghalni, ugye tudjátok, mert kurva sok élete van, én meg 10 sebzek rá. Nem, actually rákerestem Google-on. És így van. Biztos, hogy nem jövök ekkora balfasz. Mert erről volt egy Reddit post. De ez előző játékból volt. Hogy kurva nehéz a játék. És hogy mit csinál rosszul.
És akkor azt ajánlották, hogy stealthbe csinálja, de bro, ezt nem lehet stealthbe. 300 damage-elek a nagy masina. No machine. What did I... Over there, by the falls. Megpróbáltam stealthbe leszedni a kiskocsorokat. Ezt meg is tudom csinálni. Then we stop them. Right here. És akkor egy végig maradok a géppel. Nothing will stand in our way now. Grab your gear. We march on Fall's Edge. Nem tudom, hogy nem vették észre. Ott vannak hárman. Not as sneaky as you thought, eh? Jó, az halt. Igen, most nézd meg, most ez egy fair fight, igen. Tehát, hogy ő ezt első játékon én literally 6-szor kevesebbet nincsenek, mint az MD5-ot. És on top of that, nem vagyok underlevel. Órákat mutatok a játékban off topic. Azt megértem, hogyha ez megtörténik, akkor, hogyha csak a main missionökre megyek. De nem megyek csak a main missionökre. De ez egy side mission. Nézd meg, most ezzel nem mi a fasz csináljak? És megint ehhez fog folyamodni. Nincs más megoldás egyszerűen. Az ilyen fajtokat így lehet egyedül túlélni. És tudom, hogy ez egy szégyen, de nem érdekel. Nem fogok itt várni 10 órákat. Egy roguelite game módban, hogy megöljem ezt a szart. Amikor nem vagyok underlevelt. És megértem, hogy meg tudjam ölni ezt a szart easily. Azt hittem stealth lesz. Egyszerűen megérdemlem, hogy ezt a szart meg tudjam ölni mindenféle nehézség nélkül. Értem, hogy ez basic egy kis boss fight, de nem egy akkora boss fight, hogy urákig kell rajta haldokolnom. Lassú, semmi fun nincs benne. Igen, ezt mondom, hogy az előző játékban is utáltam. És többek között azért nem akartam újra kezdeni sem. Egyszerűen az, hogy lejjebb kell vannom nehézséget, az egy szégyen. Nézzétek meg, 21-et damage-elek. 21-et. Mennyi damage az? 49-et, úgy van. Na és ez. De mennyi damage-elő? Hopp. 270-et. Minden szállítógép megölve, trofit megszereztük. Ez, hogy ő 450 000 damage-el, én meg 40-et. Hagyjuk már. Ez milyen rak volt? We did it. Cavo, you're bleeding. I'll be fine. What matters is the attack was stopped. Because of your warning, you saved many lives today. Come on. Let's get you back to Fall's Edge. I guess I cracked some ribs, too. Go on ahead. I'll see him back to the village. Nem tudom, Grinzel, hogy vagy vele. De szerintem ez a legnagyobb szégyen, hogy játékba le kell menni a nehézségi fozatot. De nyilván ez is attól függ, hogy milyen játékba, tehát egy Demon's Souls-ban
nekem lenne is írfokozatot normáról, az úgy kinda elmegy. De egy Horizon Forbidden Westbe. Erre most erre elkezdő Google-n. Horizon Forbidden West so hard. Itt van. More difficult game all around. I agree that Forbidden West is harder game than Zero Dawn, but I appreciate the complexity. De bro, ez nem csak harder. Normal difficulty is really hard. Ezt írják. You die in 1-2 hits, there is no healing. Read it the first game back in 2018, so I don't remember, but was it so hard? It's just the beginning. Make no mistake, this game is challenging, but optional, but incredibly useful. Google says, yeah. Jó. Te viszed Ekkanhoz. Egyedül is visszamehetek? Szerintem egyedül is. Jó, én ezt értem, ez a game, ez challenging. De ez már nem a challenging kategória, hanem literally a Demon Souls kategória. De Demon Souls se ennyire nehéz. Mint ahogy ezt játszottuk is. Már nekem nagyon nem jött be maga a stílusa a Demon Soulsnak. Meg egy Demon Soulsnál pontosan tudom, mire készülök. Én is itt a izém. Hol van? Mi történt megint a szarral? Már megint mi történt a lóval? Ez milyen fasz? Se vagy tűz, hát tudom, azt már szkenneltük? Éjjeli őrszön. Nem tudom, mi történt megint a lóval. Ezért nem lehet hívni, hogy gyalog kell menni. Én megyek a másik irányba. Ezt valaki mondja már el. Visszamenni 600 méter gyalog. Ez literálisan halál. Easy. Most megnézzük, hogy visszakapom a lovat. De én úgy emlékszem, hogy nem halt meg. Semmi baj nem volt. Tehát nem tudom, mi történt. Tehát igen, tele lootolom az egész játékot. És mégis vagyok képes az. És mint ki vannak maxolva a fegyvereim. Ez egy maxos így. Konkrétan nem lehet nagyobbra fejleszteni. És 36 damage-el. Three leave, only you return? What happened? Cavo was telling the truth. The rebels had a behemoth. Cavo was injured in the battle, but we stopped the attack. Oroke regrets that he doubted the boy. Your grandson proved himself to be honest and brave, Chaplain. He's loyal to the lowland. So you'll release him? He's earned his freedom.
But it'll take many more deeds to earn back the rest of the clan's trust. I'll do whatever it takes. Thank you, Aloy. Indeed. Falls Edge owes you a great debt. May this begin to repay it. Igen, a tárgyak nincsenek felnyomálva. As soon as you're healed, I have so much to show you. Welcome back, Cabo. Jó, vért a vérért. Izdán. Úgyhogy most itt ezzel amúgy ez az egy missionnál. Itt annyi részt fedeztünk fel. Még nem lehet hívni hogy ezt a szart. Jó, hát akkor I guess. Azt én megértem, hogy ide nem lehet beírni. Akkor mindjárt lopunk egy újat. Nem tudom, mi volt a baja. Egy tűzsebzés fogadó lövedékfajta mostantól elért a tárlistádban. Jó, és ezt hol lehet előhozni? Ezt ott lehet előhozni, hogy a tárlistában berakjuk. A vadászíjat. Hely a szar helyére. Itt és itt, miért nem? Pajzsdrótot, bizonyos drótotokban lehet kérni, hogy energiapajzsot létre kitmutatkozott. Sokkoló harcosi, ez mi a fasz? Ez a 10-es nyilván mindig nincs itt. Ezt a gömböt szinte soha nem használjuk. Szóval mi nincs berakva. És még a csapódó tüskövető nincs használva. Tízes ilyet meg nem tudjuk elkészíteni, ez egy fasság. Igen, és itt tudjuk kilőni ezt a szart. Jó. Akkor gyors lopunk egy. És utána megyünk vissza a komplexbe. Ezt a mission részt itt le is zárhatjuk ezzel. Idáig kell visszamenni a bázisig. Bázisban lehet is utazni. Ez tökéletes. Ez olyan PS nyereményjáték, ami soha nem nyerek, de minden nap megpróbálom. Megint nem nyertem. Na jó. Ez még itt mindig ad miseleket. I see you, champion. Sit, please. Szerintem ez itt mindig ad infókat. Tök mindegy, hogy melyik részén a mapnek szerintem van. I hear the rebels want you dead, Outlander. But I know someone who might be willing to teach you some of their fighting techniques. His name's LaRocca. He trains the soldiers at Scalding Spear, just west of here. Don't think he'd mind seeing the champion in action. Maybe I'll pay him a visit, heading out that way. Jó. Új harci velem. You look geared up for battle. Amúgy van egy új statue Soulsban. Nem tudom, hogy látod-e. És
És 1500 forint. És pont meg tudnám venni a Google izémból. Google egyenlegemből. Szóval megvegyem, vagy ne? Mert amúgy annyit most nem érz azt. Like this? Oh, you're not waving a hammer around, Aaron. Try a gentler touch. And my big sausage fingers don't really do gentle, okay? Bring it back. Váld az nem a Trace kovács. the line. To your right. Other right. De actually ilyen jó, ez mondjuk lehet, hogy igaz. I just saw it. It's the one Aloy found up north. Gotcha. They call it a concussion beat party or something. Yeah, now that's music. Aloy! Erend, you're all better. And you're here. Tudom, hogy bele tudom rakni a Google Play-t is, nem Varl said mondod. you might need some help after all. Doing, De 1400 forint az egész statue, elbasszam rá, vagy nem? We still have much training to do, of course. One does not become hunter in a day. Each seed grows at a pace of its own. Doesn't mean it won't bloom. You should know your Tanakh friend arrived. Kotallo. I heard their warriors drink people's blood. Ne. I want to sleep with one eye open. De vegyem meg a bundle-t. És a bundle az neki rakni rendes pénzmet is, amit most nem fogok. He seems to appreciate the privacy. Looks like you've got things under control. I should get this to Gaia. Right. We'll keep on training. Catch up as fast as we can. I'm seeing glyphs in my dreams already. Most igazából ez a statue, ez jól sokat fog élni 2 év múlva. Senkinek nem lesz ilyen. I've been working with Gaia to find out more about the land gods. So from where I'm standing, you're in need of some training. Purchasable obstacles. Nagyon ritka játékban. Oh, okay. We all know what they are going to do. And I delivered your message to Talana. She headed for that Oseram camp you two were looking for, to the southwest. Ki megvetted, obviously. Jó, majd még megnézem, mert a bundle-t is megvettem. Csak... most aztán ezt kéne legkevésbé pénzt elbasznom. Please merge ether with me. Afterwards I must discuss an important matter with you. Sokkal jobb vények vannak az elkötéssel, tudom. Egy statue-nál? Mi? Mi a jobb vény? Egyik Battle Pass-ből tudom, levonhatom. Ezre gondoltam. Megszerezted Ethert. Mennyi embernek van meg ez a trophy? 40,2%-nak. What did you want to discuss? While you were away, I received an unusual transmission on my dedicated Eleuthia frequency. Itt más felirat. Eleuthia. That's one of the sub-functions you couldn't detect before. Yes. The transmission occurred so slowly that at first it seemed like an accidental blip of data amongst background static. Once I noticed this irregularity, it took some time to collate the complete message. Coordinates. Where does it lead? To a mountain to the northwest of this facility. A word of caution, Aloy. It is possible this transmission is genuine. It is also possible it is being broadcast by someone or something else. You don't think it's actually Eleuthia? I am uncertain. What's SOS? It is an old world code. A distress signal. A desperate plea for help. Eleuthia. Why would Eleuthia send a coded transmission on a frequency only the two of you can communicate on? I believe it was done as a precaution to avoid detection, or at least to create the appearance of the desire to do so. I am also uncertain why Eleuthia would expect that I would be able to detect and respond to its distress signal at all. As far as it is aware, I no longer function. Okay, so either Eleuthia is in trouble and sent the message hoping you were out there, Vagy a Fartinitnek az emberei küldték ezt a someone else is messzét. trying to get us to go to these coordinates, pretending to be Eleuthia. That is my conclusion as well.
Igen, a nőt a The tűnés. Zeniths be sending the transmission? According to the data I reviewed on your focus, the Zeniths recovered the other Gaia root kernel in the Hades Proving Lab. It is feasible they used it to gain access to my internal frequencies. So, maybe they sent it thinking you'd respond and reveal your location. Possibly. However, the transmission is highly irregular. If they intended to provoke me into revealing myself, I would expect the communication to be more routine. Right. So maybe it's not them then. Csodás. You said the coordinates lead to a mountain to the northwest. What's there? I have no record of anything of note in that vicinity. Okay, and what about the other number in the message? 237. Any idea what that means? I have queried my available databases, but it does not appear to have any significance. Perhaps its meaning can only be understood at the indicated coordinates. Let's go. All right. I'll go to the coordinates and check out the source of the transmission. All by yourself? Ha! No way. I included Erend and Varl in this briefing via their focuses. I concur that you should not investigate this alone. What if it's a trap? Of course it could be a trap. But if it really is Eleuthia, then it's in trouble, and I need to bring it back. Don't worry. I'll be careful and... We're coming with you. Okay, they are going with me. Fine. Go grab your things. We'll wait for you at the west exit, in case you need to upgrade your gear. Jó. Huszonkettes szint, ugye 50-es a max. Van 7 skillem. Te belemondta, hogy sebzést okozhatsz lopakodva. De most igazából nem erre megyek, hanem most igazából erre megyek. Mert ennek lesz egyedül fontossága, amit később. Lassúban, mert úgy tovább használhatod, tetszik. Ezt nem tetszik. De tetszik, mert nagyobb. Később majd számítani fog. There she is. You ready to head out? Let's go. Look at us. 3 battle-hardened badasses forging into the unknown. This ought to be good. És nagyon remélem, hogy megfelel a szintem ennek a missionnek. Mondjuk a szintem most már lassan minden missionnek megfelel. Szóval úgy akár végignyomhatnánk innen a gémet csak mély missionekbe. Megtehetjük. This distress call had to be up a really steep mountain, huh? Ez a csáv az hogy mászta meg? Szóval, mint a Mark. A Fires unit. Tanákok megtámadtak. What the hell? Ha. Ez a szar képes volt megölni. Ez milyen szar volt? Well, that takes the keg.
Ez fárazintes volt szerintem a csaj. Olyan ruhája volt, hogy ez kemény. El kéne vinni. Varl, see if there's anything over there. On it. We'll check out the battlefield. Let's start with that zenith. Well, there are obviously more zeniths than we know about. Can't believe you fought one of them. Rebels didn't make it. Whatever the rebels did, it took down her shield. But why was she here? I can access her last communication file, but I'll use my focus to scan the battlefield too. What about that crazy weapon the Zenith had? It looked like she can make it come and go at will. But it's gone now. Yeah. Well, go do your thing. I'll wait here. The Spectre had instructions to assist recovery of the asset. I wonder what this asset is. Igen, tehát ezeknek olyan komoly factory-k vannak, hogy ilyen lidérceket is tudnak csinálni. És... ezek valami másik bolygóról jönnek, hogy a fárzintesek. A látmányt leszarom. Mit kéne, még megnézem. Igen, azzal lőtték le. Azzal a ballisztával. An Oseram with a focus. Looks like he was sending data on the weapons somewhere else. Oseram with a focus. Az igen. Weapon's still hot. I need to know how it worked. Ez egy bug. But I'll have to check on it once it's cooled off. You done looking around? Almost. Jó, akkor mégsem. Muszáj volt lelőnöm. Kérdés, hogy hogy lőtték le ezeket? Az egy mystery. Igen. Ez előtt. Vagy nem. Nem csak állásfelász puskája. Ja, mi más kéne még itt találnom? Holttestet már láttuk, nem? Nem. Ezek szerint még nem láttuk. De ez volt a fókuszos. És mi más van még itt? Úgy tudom, nem lehet semmi se kinyelni. Mint hol vagyunk most a mappen? Ja, itt. Gomboló ágyú, jó, ez nagyon cool. Csak itt meg semmi szükségünk rá. Nem. Itt már nem kell semmi sem vizsgálni. Itt van a vizsgáló rész. Ó. Szerintem oda kell felvenni.
guides. Bármi ötlet, hogy hol a szaromban van még bármit meg kell vizsgálni. Ott egy holtest. De nem, ezt már láttuk 10-szer. Ó. Tábor felszerelés. Looks like the rebels camped here for a while. Are they watching this area? Igen, ők már vártak erre a csajra. All right. I think I have an idea what happened here. I better get back to Aaron. All right, she who sees the unseen. What did you find out? This was a carefully planned attack. I found camping gear up there. The rebels must have been staking out this place for at least a few days. They were waiting for the Zeniths to show up. All so that they could test that weapon. The Zeniths have a personal shield that makes them invulnerable, but somehow the weapon got rid of it. The Oseram that was operating it was sending data on it somewhere else. It was probably just a prototype. I've known tinkers that do that. I'd do a little trial run before breaking out the real thing. Well, I guess it's still a work in progress, if it blew up. She was searching for something she lost. Her drone had instructions to recover something called the asset. The asset? Is that the sub-function thing you said could be here? Eleuthia? I'm not sure. Come on, let's go talk to Varl. Ugye azt hiszem 6 subfunctionja van. És ugye 3-ról tudjuk, hogy hol van. És ugye egyet már megszereztem. Ez lesz a második, amit megszereztem megint. Ez lesz a harmadik. És 4-5 az megvan nekem. 6. az meg tudjuk, még nem tudjuk elérni. Igen. Aaron, stay here and stand watch. That Zenith isn't the only one of its kind. I don't want to be caught by surprise if the others show up. Contact us by focus if you see anything. Okay. If any trouble shows up, I'll call you. Let's go. Igen, őben biztos meg fogja állítani a Zenitheseket egyedül. Ez suicide mission. There's some kind of old world ruin down here. You said the Zeniths have their own backup of Gaia, right? Yeah, from the Proving Lab. So maybe they were after Eleuthia. Found its hiding spot, so it sent the distress Looks signal. like some kind of data... maybe. Konzolokat mindig meg kell nyomni, ezt tudjuk. This was a Far Zenith research lab. It looks like a lot of data was beamcast from here recently. From that device nearby. So Eleuthia's gone? If it was ever here, then probably. Then why were the Zeniths still searching for the asset? Let's keep looking around. So, exploring another Far Zenith ruin. At least this one doesn't seem to have giant killer machines. Or anything you can blow up. Tisztetlen létesítményt a célpontért. Itt lesz, figyeljétek. Ectogenic chambers. Like the ones I saw inside a Zero Dawn cradle facility. This place What were they keeps for? on going. Remember when I told you I was made, not born? This is how. A machine that makes a person. That's incredible. Yeah, that is indeed. Jó, akkor gondolom, le kell menni. This place is huge. Some kind of storage room, maybe.
Maybe the asset is in here somewhere. If it is, somehow the Zenith couldn't find it. Let's look around. So, how is Erend taking all of this? Really? Well, Gaia, the Zeniths, focus. It's a lot. Well, he's loyal. That's for sure. Igazából most tudjuk, hogy létesítmény melyik része lesz az asset. Azok csak elmennek. A control console. To access the storage units. Can it tell us if the asset is in one of them? Well, let's find out. 236 containers in storage. Please enter the container number you'd like to retrieve. 236? Wasn't there a number in the distress signal? You're right. I should check the log. Igen, volt ott egy füzet. Adatpontok. Adatpontok. Adatpontok, küldetések. Mellékküldetések. Ez az. 237. Pont az utolsóban lesz. 236 containers in Ja nem, storage. mert 237. Please enter the container. Most valami szikretet fogunk legyűlni. És itt ez a subfunction. Jaj, még egy klón. Elizabeth Sobekről. Aloy. It's you. Skin's like ice. Must have cut this from her head. But why? Hello, Elizabeth. Apologies, I don't know what else to call you. My name is Beta. I'm afraid I must be brief. I only have a few minutes before my keepers discover I'm missing, and I still need to remove this implant. I had hoped to find shelter with you, but if you're viewing this, I may be dead. Be careful when you take on Far Zenith. They are ruthless, and they have Eleuthia, Artemis, and Apollo now. But at least they don't have the Gaia kernel to merge them with. Mi a fasz? You must succeed, or this was all for nothing. Good luck, and goodbye. Ez most tényleg az egyik legmasszívabb játék, amit játszunk így a csatornán. She's still alive. We need to get her back to... Oh shit, they can fly. Aloy. Aloy, can you hear me through this thing? What's going on, Erend? Two of those Spectre things just fell out of the sky. One of them is heading down towards you. The other one's waiting up here. We're coming up. Stay in cover until I get there. You got it. Get her to cover in that room. Whatever happens, she stays with us. I'll protect her. I should prepare before the Spectre gets here. I can't let it get through to Varl and the clone. Mi a szar csináljuk ellene? Persze.
Understandable, have a nice day. Robbanó csapda. Here it comes! Ooh, ugly one, aren't you? Gyere szépen. I should scan that thing. See if it has any weak spots. Ez egy tacsanka. Hidden tacsanka. Tacsanka from the future. Az hogyan? Nem, ezt nem lehet kidodge-olni. That thing's quick. Nem, ez fizikai képtelenség az a játék. Nem, hiába dodge-olom az összes létező attacket. Nem, ezt is dodge-oltam. Most már hol? De fél HP van. Ezt mindig nem lehet kidodge-olni. És a legjobb az, hogy szinte bárhol találom el. Normálisan sebzi. Jön. Jó, kritikra ment. Halljál szépen, itt szős.
Pontosan. There. És azért egy feliratkozás megérdemek. Egy kis donétot is. I'm heading up top. Stay Nem tudom, down hogy here with nyertem the meg code for now. ezt a fájtot. Got it. I'll follow once the coast is clear. Úristen, mi volt ez? Hú, pedig már számítottam, hogy meg kell használnom az életerőfűzetetlant. Le is volt töltve. Így haladnunk, hogy el fog fogyni a gerincfával. De nem nagyon tudunk kifogyni ezekből. Viszont sokat használod, tehát azt, hogy 2-3-szor használod egy ilyen boss fight alatt. Az már sok. Donated $5, thank you Grenada. Gotta get back up top and deal with that other Spectre. Persze, még lesz még egy. Ez a legjobb, hogy ebből még lesz még egy. Erend! And the Spectre's dug its heels in. It's got me pinned down. Hang tight, I'm almost there. Pinzán. Just hurry. Ezt tényleg 20 szekon hallottam. That doesn't sound good. I gotta get to Erend. Te hülye, te hagytad itt a rendet. Simán jöhetett volna velünk. Erend, I'm here. Watch out. Shield's They're down. shooting down the center. It's on the move. Stay put. I'll see what I can watch do. This. Idiot beats hammer the second you need me. You aren't winning this battle. Nem találtak ki ezt a játékot, az, hogy ezekből 2 van. Az rohadjon meg. Erre itt vannak fegyverek alól, elrejtenem. Igen, ott is van. A heavy weapon. That can help. Júj. Na gyere! Gyere, köcsök! Szerintem azt nem érdekel ez a kritikus csapás. Annyira nem kritikus számára, mint nekem. Van itt elvileg még egy ilyen heavy weapon valahol. Jó, hogy annyira ennek nem erősek a támadás, hogy szerencsére milyen távolsági támadás van. Jöjjetek, most erre használunk ezzel. El kellett volna találni. Tudjátok, mint azt mondtam, nagyon igen? Ezt. Ez mit tud? Század ninja. De ezt őt nem érdekel, hogy század ninja. Hadd. Hadd. Aloy, she's... Look, I swear I'm not drunk, but right now I'm seeing double. Long story, but it'll have to wait. She needs a healer, but we need to get her back to the base immediately. Contract action take meg nevében. Yeah. Well, what are we waiting for then? You two go on ahead. I need to take another look at that weapon. Jó. Gyorsan kintézem az upfölköt. Maybe the Zenith won't be so invincible after all. Vizsgáld meg a fegyvert. Na, azt mondja, hogy
Messages, 3 új. No. Damn it. Jó, védeszek. Disapproved. Tengerparton felkerül nap, gyönyörű látvány nyújt, és a hegyek kilátása legközül. Yes, ez a Balázsnak az ideje. This is native Hungarian. Point. The quality is also acceptable. Persze, hogy próbáltam. Jó. Itt van még egy csávó. For major real times includes audio data collection from native speakers in certain languages. Now we have a really huge audio data collection in following languages: Greek, Hungarian. If you are native in any of these languages and have around 1 hour to commit, please read on. So shortly what you will do, you will get a recording link that includes 500 very short sentences to read. It will only take 45 to 45 minutes to complete the recording. Szendelt egy offert. Jó, megkaptam a recordingot. Most elfogadom tőle az offert. Upworkön. Igen, $13. Ebből 10,40-et fogok kapni. Accept offer. Thank you for sending me this offer. I will finish the record. Én már megkaptam az offert. Recording tomorrow. Point. És szerintem mindjárt nektek is átküldöm. És így ti is meg fogjátok tudni csinálni a recordingot. Amíg majd kapjátok a pénzt. Jó. Funded. Jó. Akkor még egyszer vissza messages. Már nem mondom, hogy ezt csak olyan fogjuk intézni. Jó. This is the kickoff email for you to be able to start your recording session. You will find all required information below to start and complete the project. Project guidelines. Before start working, you must read all the instructions in the following document. Hungarian. Your SD account. Password. Delivery of the recording should be completed within 48 hours. Receiving this email, the payment will be made within 7 to 10 days after submission of the approved work link. Kindly inform us when you start and complete the work, and keep us posted about the progress. If any questions, please feel free to contact us. Jó, ezt most várjál. Do you trust the person who sent this link? Yeah, of course. Google. Please use an Android mobile device if available. In case there is no way you can use an Android mobile device, it's also possible to use a laptop or a desktop. However, it is strongly preferred to use a phone or a tablet. Link won't work on iOS devices. In order to work on this audio data collection, you must use the latest version of Chrome browser. Click on Get it on Google Play from your Android device and go through the installation process. Once installed, navigate to the Chrome icon. Start Chrome to begin with audio data collection. You need then to access the webhand, and in order to access it, you will need to log into the sdpopener.com account provided you in the email. Jó, ez keci nehéz. Vagy 20 stepen keresztül írják, hogy kell megcsinálni. Jó, biztos idiótáknak is, de
De szerintem ezt fogjátok ti is kitölteni. Kiúj. Mina Wildan Shark küldte ezt. Thanks for the prompt response, Kovács. Please keep us posted about your progress. Ebru Okyár to the room. Ez a másik csáv, akivel beszéltem. Várjál, nézzük meg, hogy kikkel dolgozok együtt, Janover Wilhelm. Anytime. Jó, várjál, az még nem az a... Mert nekem 2 kontraktem megy egyszerre. És az, amelyikről most beszélünk, ez egy teljesen másik. Vagy gondolom én. De várjál, mindjárt megnézzük. Nem, a Mina is ugyanennél a cégnél dolgozik. Csak ide behontolta a pörkön. Antit Ebru Okyár to the room. Amúgy kíváncsi egész, hogy milyen faszél kell a hangom. Na mindegy. Valami AI-on dolgoznak. Igen, az Ebru is itt dolgozik vendorként. Bro, én is vendor vagyok. Kovács Almos, DY023 Mail Hungarian. Approved. Approve-oltam a sajátomat. Itt láthatod. Na jó. Well, it's better than nothing. Ja, várjál, viszont akkor én nem írhatom be magamat vendornak. Várjál, és ezt gyorsan át kell írnom. Google Sourcing Table-ba. Akkor Kovács most átírjuk David Jasszára. Én nem tudom. Nem tudom editálni. Nincs rajtom editálni. Nincs. Várjál. One sec. Jó, és kicsit elbasztam őket. Mert én 2-szer küldtem, és az egyiket rejectelték. De mivel én vagyok a review-ben, látodom ilyen approved-ra. Na most nézem a message-eket az időn. Úgyhogy ha ezt észveszik, akkor nem beszoktam. Elősen 2, ami bárki is észveszi. Beszélj Várad, és akkor beszélj Gajával. Aloy, I see we have a new guest. So now we know the origin of the transmission. Yeah. I also recovered this. The weapon it was part of somehow stripped Zenith of its shield, but it malfunctioned and blew up. If we can recreate the weapon and improve it, maybe we'll gain the upper hand on the Zeniths. A moment. I will scan it. Complete. By combining the results with data from your focus, I can infer that the weapon was highly advanced, comparable to Zenith technology.
but not how it worked. Did the explosion corrupt the data? It was only a catalyst. The moment the weapon malfunctioned, it appears a command executed to purge all data within its core. Ostensibly, this was to prevent the weapon's secrets from falling into enemy hands. Whoever designed this weapon knew how to cover their tracks. Silence. Based on your data on him, that is my conclusion as well. And he's not gonna cooperate with us. Well, it was worth a shot. But that's not all. The Zeniths got Eleuthia, along with Artemis and Apollo. That is unfortunate. However, our original plan remains unchanged. The 2 remaining subordinate functions should increase my heuristic processing density enough to absorb Hephaestus. Right. One problem at a time. Okay. Well, I guess I better check on the clone before I head back out there. Yes. She retreated to the maintenance corridor directly below us. Varl is with her. Nem gyerekek, most egy kicsit elegem a játékban. Ennyi ide játszunk már? 4 óra 26 perc megy ez az stream. Thanks, Guy. És így gyakorlatilag sokat nem értünk el a játékban. Várad is kolónnal még beszélünk. Aloy! Glad you made it back. She panicked after waking up and stumbled down here. I thought it best to wait for you. I'll talk to her. Hello? It's Beta, right? My name's Aloy. What's wrong? Is it your injury? Simulacrum withdrawal syndrome. I don't understand. Sudden removal of a neurologically integrated data device. The brain, especially the cerebellum, goes into a kind of sensory freefall. Everything real feels unreal. Distant. Is there anything that can help? Do you have a focus to spare? It's primitive, but I can make it work. Yeah. Booting up. So, Aloy, I suppose you want information. About you and the Zeniths? Yeah. Why are they here? What do they want? How did they get you? But let's start at the beginning. I'm guessing they faked the destruction of their ship 1,000 years ago? That seems consistent with their behavior. They wouldn't want to be followed. So far, Zenith established a colony world after all. Yes, for a few hundred years, but it didn't last. Some sort of natural disaster rendered it uninhabitable. Okay, so the descendants of Far Zenith escaped a dying planet, and now they want to claim Earth for themselves? Not their descendants. What? Not their descendants. It's them. The same ones who left Earth 1,000 years ago. You didn't know? How can they still be alive? They don't even look... What did they do to themselves? I believe it's a combination of pharmaceutical, cellular treatments, and technological implants. And you? Does that mean that you're... I'm not like them. I was made. On the way to Earth. On the ship. I spent years studying in my training interface, all so that I could serve my function. Access and control of the terraforming system. But why? What do the Zeniths want with it? When I discovered the Zero Dawn system had disseminated into its subcomponents, I thought my purpose was to fix it. But I don't think the Zeniths want that at all. I think they want to wipe Earth clean and start over. Szintesek felre vonatkozott terve. So we're dealing with the same Far Zenith people who once lived on Earth. What else do you know about them? They were some of the most affluent and powerful people on Earth. They controlled almost every major resource, every industry. Gerard commands them. He's the one who decided to set up a base. The others, Eric, Tilda, Verbena, they resent his authority over them, but in the end they
Always do what he says. Eric. He's the one I fought back in the Hades Proving Lab. He enjoys hurting Jó, people. is elküld a recordingot. I know. Várja. I will also provide it to my team. Pont. Jó, most fogja elküldeni. You Addig mentioned hallgatom a Aziz set up a sztorit. base here on Earth. Where is it? Off the coast, I think. Whenever I had to go on missions, I was transported inside of a Spectre drone. I couldn't see anything outside. But I did overhear the Zeniths talking about it once. They were discussing setting up a perimeter energy shield to repel the local fauna. I'm certain they have other security measures. Spectre patrols, machine lures. It must be impregnable. What's inside the base? Launch facilities, so they can shuttle back and forth to their ship in orbit. Plus infrastructure to gather materials and fabricate anything they need. Na, ezt More írt a csávó. Zeniths than the ones you met? I'm Hát not nem sure. Isten. I suppose there must be more of them in the base or back on the ship. For all I know, there could be more of them out in space, other survivors of the colony. Zenith You colony. said the Zenith's colony in the Sirius system was destroyed. What happened? All I was ever told was that a natural disaster forced them to leave Sirius. I've speculated that it was an extrasolar object or a cataclysmic seismic event. Or maybe even an abnormally violent coronal mass ejection from Sirius A. The Zeniths never told you any details. They said the only thing that mattered was that they survived. First Earth, 1,000 years ago, and then Sirius. Guess they survived old age too. Jó, tudom, hogy ki köprú voltak. Jó. Egyelőre én vagyok köprúvalva. Elekes Mátyás van köprúvalva. És apám van köprúvalva. Ők vannak köprúvalva egyelőre. Szóval... How did you escape the Zeniths? Before the Hades Proving Lab, I never thought I'd get away from them. Even if I were to run. I'd never survive on my own in the wilds. But then I saw you. And I thought that maybe you could help me. So when the Zeniths pinpointed Eluthia's location in the biomedical research facility, I saw an opportunity. Szóval, ja, kezdjük, Greenader, kezdődhet. So the Zeniths want to exterminate life on Earth. That's what Gaia and I concluded too. But why? Why kill everyone just to take over? When they took me on missions with them, I saw how they butchered the tribal people we encountered. They didn't seem to care about a rejuvenated Earth, so I concluded that they must want a hard reboot of the system. Then they can redesign it to be exactly what they want. Mass extinction for their own comfort? What do you think about my profile? I mean, like that? it is acceptable. Without their Gaia kernel, they'll have a hard time doing that. But it's not really about your profile, it is really about your marketing. You said you were born on the way to Earth. How is things going? How are the advertisements The going? Zeniths had an ectogenic chamber aboard the ship. An updated version of the one you found me in. They must have used a stored sample of Elizabeth's DNA. I doubt Elizabeth would have let them take her DNA. Do you know how they got it? That wasn't part of the archive I was allowed to access. The Zeniths needed Elizabeth's gene print to access Zero Dawn facilities. So they made you. Trained you. And you went along with it? They told me I was born to interface with the Zero Dawn system. When we reached Earth, I pieced together what must have happened to Gaia and her subordinate functions. That's when I started to realize I wasn't meant to fix Gaia. That they must have made me so I could do what their remote extinction signal failed to do. Yeah, it is acceptable, just like I told you, but now focus on the game. For their own benefit. I'm not gonna work at 11 o'clock, so... Yeah. So you know about the extinction signal? It was speculation, but the only logical conclusion why Gaia suddenly self-destructed after operating efficiently for centuries. Gaia would have only undertaken such a desperate course of action if it had detected a threat to life on Earth that was more dangerous than ceasing function altogether. I should have realized that she would also order the recreation of Elizabeth Sobek to rebuild her.
Yeah, well, surprise. You said you lehetőség. saw an opportunity to escape when you went to capture Eleuthia. What did you do, exactly? Whenever I was taken out on a mission to recover a subordinate function, only one of the Zeniths would go with me. The one the rebels killed, outside the facility. Venus dead? How did they bypass her shield? I'm looking into it. But you were talking about your escape? Well, when it was time to use the Zenith's transmitter to send Eleuthia back to base, I also sent the encrypted transmission. Then I distracted Verbena long enough to seal myself in the ectogenic chamber. Phoenix Rising-os the facility's log, so it appeared zene megy that there were háttérbe. 236 containers. And the Gaia root kernel? I told them I could capture Eleuthia faster if I had it with me, and they believed me. Well done. You said you spent years studying in a training interface. Was this archive you mentioned part of that? But only the parts I was permitted to access. Aristotle and Aspasia, the avatars of the archive, would assign me learning modules and evaluate my progress. Wait, those names. They were designed to be the virtual guides for the Apollo database. Before Ted Faro purged it. The Zeniths have a copy. So it still exists. And you got to learn from it. Only what was deemed pertinent to the mission. If I requested information outside of my parameters, my tutors would deny it. To have all that knowledge, just out of reach. Must have been frustrating. Jó. Alright, I think that's enough for now. Do you want to Na come most fókuszáljunk a upstairs? game-re. So how long? Holnaptól kezdve rendes worköt csináljuk. You know, your plan. How long before Gaius fabricated a machine army to defeat the Zeniths? How did you know? Optimal strategy, so? Well, I still have to get 2 more subordinate functions before Gaia's powerful enough to absorb Hephaestus. What? You don't have Hephaestus already? Gaia's still figuring out how to capture it. It's not confined to a single location, of course not! You didn't even know who the Zeniths really are. You were supposed to be further along by now. Fókusz, ja. Coming here was a mistake. They're gonna find me. They're gonna find this place and take me back. This was all for nothing. They're not going to find us. Gaia's using Minerva to mask our location. What difference does it make? You're too far behind. We're never going to beat them. Everything. Everyone. They're gonna die. Hey. Calm down. Calm the fuck down. Right? So is there anything you can do to help? A Phoenix Rising-ot is már nagyon fogjuk kezdeni. And given your state of progress, expertise you probably lack. Geoengineering, of course. Computer science, physics, biology, chemistry. Okay. Ez egy Karen. Well, see if you can do something with that. Talk to Gaia. I'll check on you later. How'd it go? Her injury's not that bad, but I think she regrets coming here. Feeling might be mutual. I'll come back later and talk to her. See if I can learn anything. So I guess we won't be making Ja, visszahoztad bétát. Mi a trofi?
And now there it is. Another clone of Elizabeth here with us. But I can't let it distract me. I still have És two more összeképp subconscious. alkatrészeket? Mennyi? Ezek mellékületések csak. Egyben mehetnénk a main missionre is, mert amúgy megvan hozzá a rankunk. Akartok main missionre menni? Nekem most megvan hozzá. Nyert vissza fegyver előlétet, ez is tetszik. Az mi? Nagyobb sebzést okozhatsz, ez is tetszik. Ezek most nekem mind tetszenek. Let's go. Amúgy már szerintem játéknak az 1/4-én végig vagyunk. Hát gondolom innen egyre nehezebb lesz fejlődni szintet. És mindjárt 25-ös szintnél vagyunk. Mi a fele? Várjál, új küldetés. Azt mondta, hogy most itt már a main side missionok is annyira main missionnek érződnek. Nézzünk ebben a mappen. Vagy vegyük fel ezt a side missiont. Bétától? Várj, ez nem béta. Ez várnak a csajjal. Aloy. Hey, thought I'd check in on how you're doing. You mean after meeting someone who looks exactly like you, but isn't you, down in the basement? Guess this must be even stranger for you than it is for us, huh? A little. Varl said she may be able to help us in our mission, though. Maybe. There is something I'd like to discuss. It's about the land gods. If you have time, that is. Ja, mert megnézzük a land godsok. Kiképzésed, bajtársak, az utaluk, pont leszarom. De mi az a tell you anything about the Zeniths? She did. Though it wasn't exactly easy to believe. To think that there are places among the stars where life can bloom as it does here. It is humbling, to say the least, and heartbreaking that such life should be bent on destroying ours. Yeah. You said you wanted to talk about the land gods? I think there's a way to heal them so that they'll once again provide Plainsong with grain. Gaia gave me a set of instructions. She called it, reboot code. If we deliver it to the land gods, their derangement will end. That's great. Maybe. There are thorns on the path. Unless the code is given by Hephaestus, the land gods will reject it. Gaia showed me a way around this. We need components called control cores, from machines made by Hephaestus. Machines similar to the land gods. You mean Grimhorns? Like the one we fought in the repair bay? Yes. Gaia helped me locate 2 of them out west. So, kill the machines, get the control cores, then use them to adapt the reboot code into something the land gods will obey? If all goes well. But taking down 2 Grimhorns won't be easy. Lenne még egy boss fight, ezt most biztos, hogy nem csináljuk végig. I'll send you the location of the machines. I need to get going. May the land bloom. Jó. Aloy, we've... És tudjátok mit? Szint 25, jó, akkor nem tudjátok mit. Jó. Supplies in that chest. Take what you need. Supplies in that chest. Ha, az kurva sok supply volt. Köszönöm. I can open that door now. Which door? Gaia, what was this room for? This was intended to be a recreational room for Control Center operatives. I have repurposed the displays to track Regala's activity in the region. De tudjátok mit? Menjünk tovább a main missionnal. Mert a main missionhez most van kedvem. Szóval nem akarom a játékot túl hamar befejezni, mert ez most egy ilyen nagyon-nagyon masszív dolgok tudnak számnom. Itt a csatornán. Hol lehet kimenni? Ez itt mi lehet?
Ja, itt lehet majd a gépek föltörését megtanulni. Szóval mivel nem számítom annyira masszív walkthrough-nak. Ja, először csak menjünk innen. Játék annyira masszív, hogy megérdemel egy nagyon masszív walkthrough-t. És gondoltam, hogy ma már ennyit ménymisoroztunk most. Menjünk egy kis side-ra megint, mivel a side-ok is gyakorlatilag ménymisorok. Menjünk erre. Ez hol visz? Ide föl, itt még úgyse voltunk. Én mondjuk ezt is itt megnézni, hogy itt mi van. Egy lázadó helyőrség. Nyomjuk már meg. Nyomjuk neki. Ez nincs elovam. Ez még egy probléma. Akkor várjatok. Akkor mindjárt szerzünk egyet. Ez itt megint elmond nekünk valamit. Ezt meg. Choosing the right rations can be just as important to your chance of survival as choosing the right weapons. If you want food that'll save your life out in the wilds, go northwest to Saltbite. The cook there, Pintala, she'll whip up a meal for anyone who needs it, to knock or not. I'll make sure to pay her a visit if I'm out that way. Jó, már oda van rendezve minden upwork. Többet nem kell dolgoznom. Jó. Honnan tudunk szerinted szerezni? Ők lelőhátos terület, onnan fogunk szerezni. Egyet gyors megszerítünk. There are people in need. I could use your help. Az ennyi volt. Easy does it. Now, let's see if you can help me find those rations Renda needs. Jó, menjünk vissza egy Nikahoz. Easy-ben intéztük, hogy honnan fogunk mostantól dolgot szerezni. Jó, a lényeg az, hogy most így kicsit eléggé meguntam a játékot, főleg már így 5 óra után. És gyakorlatilag előre nem nagyon jutunk. Mondom, hogy mennyi van most az játékban. De még nem frissült, ugyanúgy 15 órán maradt. Az előrehaladásunk az 58%. Tehát gyakorlatilag a main missioneknek a felén túl vagyunk. Fölnyomjuk ezt egy 70-re még van? Tudjátok mit? Nyomjuk. Nyomjuk meg neki. Leszarom, menjünk a main missionre. Utána még ráérünk szájdozni. Csak most arra várok, hogy lemenjen rólam azért. Searching, és utána tudok fast travelni. Hát, nyomjuk fel 70-re. I don't want to talk to you, bro. Nem tudok fast travelni, most mégis miért? Mondjuk mióta felkeltem, streamet nézek. Na. Vagy menjünk oda. Nem. Mégis vele megyünk. Ide szépen. Így. Hú, bro, ennyi pénzt, mint most. You need a plan. Pont most küld el rutét. Yes, I have the plan. Date. So fuck you. Most már csak arra jutom rá, hogy megvan a pénz. Csak nem szabad elbaszni.
szóval sűrített levegő tartalékig lemeltünk. Valami nem tudok lejjebb menni. Ez nem ilyen egyszerű, az első trükkeim nekem sem mentek. Eddig semmi, tudom. Jó. Jó. Ez meg is van. Easy. Got the compressed air capsule. Now, to get all the machine parts. Probably get a guest list of 50. So, we need at least 3 dozen kegs. Brown ale, maybe. Nope. Most küld DVD, asszony. Are you planning a party? Budgeting for Moreland's funeral. Thanks to you. I was this close. We were gonna move on. Leave all this nonsense behind, and you come along, you spark your wet noodle idea. It's going to work. I've heard that before. Kereskedés módus. Jó, én igazából holnap reggel fölkelek. Akkor szerintem én megcsinálom a recordingot a FreeBuds-on. És... ja. I'll leave you. Do us a favor. Leave us. Jó. Sok NPC-vel. It should be south of here. Az igazság, hogy a játék mindig ugyanazokra a helyekre visz. Nézd meg, ezt is így teljesen kivettem. Lehet, hogy nekem kéne ugye magamtól bejárni. Some kind of drone. Is it watching over this area? Nem tudok odaig felnézni. Might have some useful data. But how to get up there? Aha, ez egy mission. Szerezd meg a drónt. Ezt megcsináljuk. Ez lenne az új mission type? Gyűjtött tárgyak, nem. How do I get up there? Yeah, that's the question. Az ott nem climbable. Valahogy így szerintem így kell felmenni. Megoldjuk, figyelj. Felmenjünk a drónra. Ez jó lesz, mert akkor fel lesz derítve az egész terület itt. Innen ugorjak rá. Akár megcsinálható. Nem. Szerintem nem tudok ráugrani. De megnézzük. Mondjuk ha így áll, akkor akár, de... És ez is hol megy legközelebb? Legközelebb megáll. És akkor oda megy. Ó, bazd meg, azt hittem közelebb lesz. Jó, most tudok ráugrani. Mi a fasz? Maybe I can climb something to jump. Na jó. I guess ezt nem így akartam. Let's do this again. Mert az biztos, hogy drónra rá kell ugrani.
Ez onnan látszik. Rajta van az ugrópillar. És szerintem itt lehet ráugrani egyedül. Ez? You're mine. Ennyi. Taking you with me. Going down. Jó, most érdekesen se sikerült. I'm gonna get the data from the drone. Keresett drone modul csatlakozásához. Jó, most ezt megcsináljuk. Igen, hol találok ilyen helyet? De jó, az nincs rajta mappen. Jó. Akkor pont leszarom. És hol alul? Ja, itt van. Said the herd would be. They must have moved on. I need to pick up their trail. Better look for tracks. Better look for tracks, yeah, but where are they? There. Tracks should lead me to the herd. Úgy Hannával most itt ma meg tegnap sem nagyon beszéltünk. De most, hogy itt van Magyarországon, szerintem holnap fogunk tudni. Kólban már nem voltam előző egy szerda óta vele. Ja, de voltam egyszer, de csak pár percig. Igazából mindkettőnknek kurva sok munkája van. Aztán ennyi. There's the herd. I should have the parts I need. Ez meg a géphordát. Mi az összeset? Persze. Find this close, yeah. Great. Now let's just concentrate on the game, guys. A gépeket opcionális. Ez már nem egy opció, most már kötelesség. Ja, az van meglepően egyszerű. Nem akarom elszadni magam. Egyelőre azok nagyon kapják. Ezek level 1-es virágások voltak. Szerinted ez mennyit ment el? Sokat. Ne jöttünk volna? Nem szerintem már ment. Most ezt mi a szaromat követek?
Merre van szükségem? Gyűjt össze a gép alkatrészeket. Milyen alkatrészeket, bro? Ezeket meg kéne venni, nem? Ez milyen faszom? De most még egy kis boss fight hiányzott. De magában olyan, mint a boss fight-on elmesének el, nem? Jó, most elegem lett abból. Tudjátok mit? Most ezt nem akarom. Ezen az egy alkalommal most nem akarok megfájtani mindig szarra. Ez most nincs kedvem. We've got this. I should... check if one of these machines has an intact membrane. A new gap. Good. One synthetic membrane. I should have all the parts to build this thing now. Better get back to Morland. Most már csak vagy hát heal kéne, amit megnézzük, hogy jött van. Jó, csak kitöltöm ezért Google Forms-ot. Ilyen kijelzések vannak, hogy 32 forintért, tökéletes. Most megnézem Clash of Clans-t is, hogy megvegyem ezért. Tehát nézzétek, vagy hát nézd meg én. Szóval, benn van a Scenery shopban. És az igazság, hogy tele vagyok Dark Elixir-ből. Szóval a shopban. Benn van a Dark Ages Bundle, benne van a Scenery, meg a Statue. És benn van külön a Statue 1490-ért. És a Statue az most így... Brah.
majdnem most megírt. Jó, 1 perc és folytatjuk Green. Igen. Na jó. There we go. You know what? Are you here, game? Why can't I go up there? What the hell? Are you here, Green? So can we continue? Yep, of course you are here. What did I even expect? So, the guy named... Check the statue. Got it. So the guy named Hamed. You know what that guy does? That guy attacks girls in school break. And you know what else he does? He sends them random pictures of dicks and random things like that, you know, and he's a little gay guy. And he's actually 15. So, I followed him on Insta, yeah. He's actually a professional boxer. So basically what he does is that he attacks women in school break, including a lot of Hannah's classmates. Fortunately, he doesn't even come close to attacking Hannah, I mean in force, but with his mouth he does it. So yeah, this guy is literally a school predator. He just wants to get girls, and he sends them random pictures of dicks and things like that. You know, he's a guy that we used to be back in Sienka. We used to be a guy like that, but we never went so far to ever attack a girl or anything like that, you know. But this was the same what we did on Instagram and things like that, you know, when we wrote to PD with your account. That was the same. But because no one tells the teachers what he does. Incredible diving mask. I think diving mask is enough. I won't quibble. The fact that I can concentrate to the game is terrifying, bro. I'm always distracted by something. So okay, let's make the diving mask. Let's freeze from now on. I will always be able to dive. So basically, what he does. Whoa, there's a marvel. If it works, you'll let me try it? There's a very special salvage I want down there. Assuming I don't drown. So what are you really looking for down there? It's hard to explain.
Something that caused a malfunction in the apparatus that controls the old city. I think it started the flood. Well, I thought we started the flood. Like we sprung a trap. I don't know how we were detected. So basically... Okay, wait, let's concentrate to the story. The dancing lights around us changed, turned to sea life. There was this flash of red. And the roar of water surging in. Wait, a flash of red? A red light. From a spot near the grate on the floor where the water burst through. It was like a beacon. Or a warning. Thanks. That might help. I hope it does. And good luck down there. Okay, so that's the main mission. Okay. That's the last mission I'm gonna complete today. This thing works. So far, so good. I can actually breathe down here. So what this guy does, Hamed, is that he attacks girls and things like that, so everybody's afraid of him. And no one really wants to reject him and things like that. And he actually looks good. The fact that he actually looks good. So he's like Mirko, but in an aggressive version. Like a version of Mark. And in such a perm version of Mark. And he actually attacks girls. And things like that. So basically what he does is that he writes random messages to Hannah. Because she's one of his crushes. So... yeah, and that just fucks me up, so I created a video for him, which was actually sent to you, but I cannot send it to Hamed because then he would punish Hannah for that, so you know it exactly what I mean. Looks like a way out. Poseidon's down here, somewhere. Gotta find where it's hiding. Whoa! I think you know what I mean. So what am I supposed to do? I cannot do really anything. It's going to change my mentality. Because it's not like that, bro. Let's just imagine that. Let's just imagine that you are... But there are multiple videos that you did not see. Can't even shoot at the machine, bro. Vörös fényt látott a az égben, amikor bement a víz. So, yeah, so, long story short, where? So that's the entire thing, and it has been going on for like months now. So yeah, it's a bug. Alert. Critical flooding detected. Automatic drainage controls offline. To execute an emergency purge, manual reset of primary and secondary pump nodes is required. The purge can then be triggered at the pump maintenance station. I do this purge and drain all the water. So what I would do is to go to Switzerland and kick the hell out of that guy. But you know, I cannot do that. There should be an access point for the first node south of here. És az első helyszínű központot. So imagine that you want to protect someone because you like her, and I mean, it's a girl, so she has to be protected. But because Andrew Tate, that's what Andrew Tate teaches for us, and you cannot do that because of fucking 2,000 kilometers. There's the access point. Should lead me to the pump node. I mean, I'm probably the only 15-year-old that has problems like this. I'm really the top 1%, bro. Sometimes I think about this, but then my mother comes in, and no, I won't send it to them because Hannah told me not to do that. So I respect her opinion, and I respect what she thinks,
and I mean, she has the right to think whatever she wants, and if she wants me not to send it, then she wants me not to send it, and I won't send it to him. Then. She doesn't need to tell me why. I don't need reasons. There's something I've been trying to get at. So that's it. I won't ask her why. I understand if she's afraid. I don't care. Then I won't send it. That's a loss we will take. I will take at least. Because you don't have to take anything. So believe me, before you go into any kind of relationship, that's not a great answer. I know we cannot control this like just, oh, I won't go into this relationship, it doesn't work like that. But you can genuinely push yourself away from relationships that are toxic. After thinking like for days about my relationship, no, even months, about my relationship, it is not toxic, it is just not perfect. Just like everybody wants his relationship to be. It just cannot be perfect, and it will never be perfect. Maybe it will be 3 years later, but who knows? We cannot know it. So, what I would like you, what I tell you, what I advise to you, is that you cannot focus on the game again. Besides, I just play like an NPC, okay, but it doesn't matter right now because it's just grinding. So, what I advise to you is if you see that a relationship cannot work, or if it shouldn't work, then prefer not to go into it. So I mean, I am happier with Hannah than ever before, but the joy that it brings comes with a lot of pain as well. She changed my life. Another access point. Should get me to the second node. Yeah, I still do, but you know, I still do have a high quality relationship, but you know, it will never satisfy me. I have always been a guy of perfection, even if perfection is not me. Everything I want to create is always perfection. Everything that comes out of my hand is close to perfection in my opinion. Tungzano is close to perfection. It doesn't work, but in my opinion, it is perfect. And that is what matters for me. And Tungzano actually works, because we made $60 on it. It means it works. Bruh. What am I supposed to do here? I think I know what I'm supposed to do here. Ads are currently live, yeah, but we need more of them. We need to spend the entire edit when I get home and when I have my cards. Yeah, so when the $100, when $90 are already spent, create a new account. Or no, create a new account. As many as you can. Tomorrow, please. That is what I always told you. Please create new accounts constantly to spam the advertisements to the entire internet. According to the map, the maintenance stations should be at the south end of the dome. Yeah, so we have nothing to lose. But make sure that they never surpass the $100 because then we actually have to pay. So you should stop the advertisements at $90. Set a daily limit. There's red light in that tower. Just look at the console I found earlier. That might be the maintenance station. But how to get in? Keresd meg a szívecsüket szállomás bejáratán. Part of this building collapsed. There might be a way in. So let's change to Hungarian. No, let's prefer English. So
what I wanna do is, yeah, I'm listening. I think I might trade for something good. I think I'm in the maintenance station now. I just gotta find a console to activate the emergency purge. Here's an hack and send advertisement for 2 days. $85 each. No. $85 HD each day. Well, it's not gonna work. Yeah. Yeah, that's good. That's good. Yeah, $45 each. Yeah, got it. This Reddit advertisement fails, then I don't know. I think we should let Tunzano go, but I don't know. We will see. This looks promising. There should be a console in here. There. Time to dry this place out. So, this was some chill grinding, which I actually liked. I just can't. Yeah, neither can I. I mean, I wouldn't be able to let Tunzano go, but if it's not profitable... If it's not profitable, but right now we know how to create a new one. We should try to sell it. Yeah. This is why this Reddit advertisement shouldn't fail. Okay. I can deal with that machine guarding the door on the other end of the dome. So let's talk about relationships. So, within the last 3 months of thinking about my relationship, I realized that it caused me a lot of happiness that wouldn't be here in my life without her. She changed my life to the better. And also, she caused me a lot of pain that wouldn't be here without her. But I kinda go through that. So, yeah. I kinda go through the pain. It sometimes comes back. Sometimes you feel it. I could sneak by them. Deal with the big one first. So yeah, basically, your relationship might be toxic, but mine is not. It is not toxic. Poseidon is through there. It has the pain that comes with it, but it has the joy that comes with it. Aloy! It's a miracle! Egy kis boss fight, szóval az egy relationshipben már jött a joy és jött a pain. És én ezért a joyért hajlandó vagyok elviselni ezt a paint. Ezt neked kell dönteni, hogy hajlandó vagy-e. Vannak más opcióim is, nyilván összejöttünk egy logoldorral. Csak egyszerűen nem. I don't think so. That's not that easy, bro. It is just too easy. Igen, csak van az a lényeg, amikor a kis, annyira kicsi a joy a painhez képest, hogy azt már nem érdemes elviselni. Ezen actually gondolkoztam. Ez enyém, tehát hogy most mit csinálnék nélküle? Imagine I broke up with her and what then? So I would only break up with her if I had a very, very, very good other option. Which I currently do not have. And I probably won't have. But if I tried, if I actually tried, then I think I was able to get that option. But I do not actually try.
Sajna. És ennél nem vagyok fölkészülve. Ezt most megcsináljuk azon a nehézségem. Azon, hogy most hílem sincs. Ugye nem lootoltam eleget. Ne hozzá. Igen, ezt hogy dodge-oljam? Tell me how. Tell me how. No, tell me. Ezt hogy lehet szerinted dodge-olni? Hogyan? Hm? Ez most mégis hogy? Igaz, amit ez nem sebez. Azt hittem, hogy sebez. Igaz, így más. Ezt nem legyőzni simán. Ez még nem. Jó. Ez a legidegesítő, amikor random elkezd húzni. Kritik. Nem kritikben van? De csak még kritik előtt nem nyomott egy kombót. Nem. Nem csak van rajta valami állapot. A kritiknek a jele is ugyanígy néz ki, és azt hittem kritikben van. Ezután mennyit kell utanom? Konkrétan semmi. Jó, nagy életerőfüzetem maradt. Közepes nincs. Kicsit azt lehet utolni, azt hiszem. Come on, gentlemen, get a move on. Van itt heal. Várom erre. Nincs. És ez nekem is ennek a lezárásával. You guys all right? More than all right. We did it! All the embers we could ever want, and it's all thanks to you. Very, heartwarming. But maybe we can just, you know, grab what we came here for and get out before any more of those things decide to show up. Now, Shard Counter. Nothing wrong with a little reveling. Though we should probably let our flame-haired friend get going. I believe she has business down here, does she not? Right, of course. You need any help? I can handle it from here. Very well.
We'll start taking some of the embers upstairs. Holler if you need us. Thanks. Jó. Poseidon should be somewhere beyond this door. Time to bring it home. I can refill my pouch with these later. Okay. Poseidon should be hiding in some kind of processor. I need to find a console to gain access to it. Jó. There. I should be able to use that console. Ez itt valami hangolat. I can't do it. I can't give up on this place. I'm leaving everything on standby. The system's equipped for runs for decades, if not hundreds of years. It's a long shot. But maybe someday, against all odds, someone will find this place again. Marvel at its lights and wonders. Discover a fortune and boundless opportunity. Make it their own dream. After all, if the city can give me a second chance, if water can flow in a wasteland, anything's possible. He was right. Jó. I'm here to bring you home, Poseidon. To Gaia. Elizabeth Sobek. Alpha Prime. Master override activated. Restoring Poseidon's subordinate function to original code. Okay. Gotta bring this back to Gaia. Jó. Menj vissza liftaknához. Ezt miért érzem azt, hogy ez túl easy volt? Nem mint nem érdemeltem volna meg. Taking Poseidon triggered a restart of the city's power system. Csak... Az előző missionokhoz képest az annyira easy volt. Bro. One sec. Szóval ez a Hamed, ez egy ilyen erőszakos cucc. És rendesen Svájcban ezt csinálják, tehát hogy így... Brá. És elvileg nem ő az egyetlen. Tehát, hogy több ilyen guy is van, aki ugyanezt csinálja. És bro, dicsőrödi most csináltam meg a rohadt arcomat, és megint kijött egy ilyen új szar. Jó, de legalább olyan helyre, ahol nem látszik. Nem tudom, miért most csinálják ezek ellen. Na mindegy. Mert így úgy van. Failed society, indeed. I would never do such a thing. Never ever, bro. It is just against my entire mindset.
Ez mi a szar? Viszont kéne egy kis loot, amit heal. Ezt most nem játszok el, szerintem pont leszarom. An elevator. Morlund must have built this before the place flooded. Might still work. Nice not to have to climb back up. What's going on out there? Yeah. Whatever she did, it must have powered up the whole city. Oh, a show my old Gramps always wanted. There's another. His dream realized, his old Gramps' legacy ensured. Our hero beheld the sea of desert lights and wept at his good fortune. When I saw the Embers as a child, I never dreamed they could be like this. Thank you, Aloy. Well, did you find what you were looking for? I did. And now I have to move on. Ezt vissza Gaia-nak, és utána befejezzük. Come back when you can. I got big plans for this place. I thought you wanted to put on shows with the Embers back in the Claim. Oh, no. This is the show. Oh, can you imagine? Folks from all over the land coming to take it all in. Plus some food and a nice place to stay. Ezt a misont most úgy lenyáltam, hogy így közben semmi nem viszi be. De nem baj. Ez fontos info nem volt nagyon van. Csak mind emlékszem azért. A new dream, huh? I hope you make it happen. Közben itt Hanámmal beszéltem, meg az upwork-öket csináltam. Mert közben magyarázza a Hameddel a szitut. Story for the ages. All thanks to you. If Morlund and crew's gonna stay, maybe I should come back and check on them later. De vissza bázisra. Lehet a bázisba fast forward? Lehet. Igen, és itt van a bejárat. Bra. És úgy a bázis tetejére fast forwardoltam, de jó, de ügyes vagyok. És mind a két bejárattól kurva messze vagyok. Egyre jobb. Vagy nem? Nem.
survive freezing, so can I. Jó, ezt visszavisszük Gályához, és utána befejezzük. Csak visszajönök annak, mert erre most akarok figyelni. Jó? Ez ilyen important thing. You cannot know. I can. Jó. Szerintem elrendeztem. Na, ez most... Lenyeltem ezt az egész mission line-t. Úgyhogy ezt az 1 órát, ami előbb. Welcome back, Aloy. I see you have recovered Poseidon. Yeah, I have. Because I am fucking good, you know, and I can recover whatever you want. Aloy, can you come downstairs? Beta has something you need to hear. Jó, ez az trophy. Ezért kaptunk. Az emberek 38%-ának van meg. Szóval 2%. I'll be right down. Akkor kevesebbnek van meg, mint az előző trophy. A bétás. Tripla felállítás. Legyen. Gyorsabban elvesz a koncentrációt, az is tetszik. Got it. Additional rooms. Jó, Vardal még beszélünk, és akkor szerintem még a missionnál. Üzenem, már csak valamit csüldezek, mondjuk Battlefieldezek. She found that recording from the data on your focus. She's been watching it a lot. I think it helps calm her. You know, I used to watch this a lot too. Whenever I wanted to take my mind off things. Daddy sure does love his little bit. But there's something you need to tell me? While you were gone, I came down here to check on her. Then we started talking. Right, Beta? She's been thinking about how to capture Hephaestus, studying the data Gaia gave her. But we started talking about some other stuff. You know, just getting to know each other, right? And then she told me that one of the Zeniths might be different from the others. Tilda. You saw her at the Hades Proving Lab. Go on. On the way to Earth, the Zeniths never showed their faces. My servitor caretaker referred to them as my benefactors, and promised I'd meet them someday, when I had learned enough. And then, one day, a data channel opened in my training interface. In it, Tilda was waiting for me, in a virtual replica of a house
on a cliff, overlooking the ocean. It was beautiful. She showed me paintings, books, media files. We met there in secret many times. But a few months later, it stopped. Can you tell us why, Beta? I found some data about Tilda at the Hades Proving Lab. I think she was the liaison between Far Zenith and Zero Dawn. She knew Elizabeth Sobek, that's for sure. Maybe that's why she reached out to you? Az ő zárt ki. Festmények és fájlok. What else can you tell us about Tilda? She liked to talk about her paintings. What about herself? Did she ever talk about her life on Earth, how she joined the Zeniths, something like that? She never said much about herself, and she hated it when I asked too many questions. But I think, back on Earth, she was an expert programmer, given that she built a data channel the other Zeniths couldn't detect. Is there anything else about her that we might be able to use to our advantage? She was the first real person who ever bothered to speak to me. I wasn't really assessing her for strengths and weaknesses. What is what happens when language fails? I see opportunities where others see obstacles. Kurva, milyen kikacselekeszünk Isten. You said that Tilda reached out to you using a data channel? Ezeket actually kvótolom angolul, nem? Tanáromnak is. Ezt próbálom röhögni. A series of intermittent glitches. I realized they formed a transpositional cipher. Instructions on how to open up a new virtual space. When I entered it, my training interface disappeared. Instead of the usual holographic teachers and files, I was in a perfect recreation of her home. And you're sure the other Zeniths never knew about it? To them, it looked like I was still in training. Toiling away. Alone. Jó. Fizetnék, hogy lássak egy órát. You said Tilda showed you paintings and let you access media files? Every time we met, she showed me a new painting. Egyszer bevetszínyelt napra. I think she was Dutch. All of her favorite pieces were from their golden age in the 1600s. Portraits, allegories, ships at sea. She had so many. Did it interest you? I liked her media portal. It had so much more than my training interface. Clips, shows, holos. My favorite was this one called Second Time Around, about a family whose kid comes back after disappearing during the Hot Zone crisis. Right, but did this portal have anything about the Zeniths themselves? Anything we could use? No. Any information about them was redacted. Jó, házról megkérdezik. So this secret virtual space looked like a house with an ocean view? I could see whitecaps and hear waves crashing on rocks below. And there were gulls crying outside. Inside, Tilda had frames that showed off her favorite paintings, changing at intervals to match the light. There was an armchair she liked. She'd sit there and gaze outside while I looked through her things. We spent hours in that house. I never wanted to leave. Jó. So Tilda set up a secret virtual space where she could talk to you, a house on a cliff. Then later, she cut you off. But other than the fact that Tilda knew Elizabeth, you don't know why she did those things? I don't! Okay? I thought of every possible reason that would make her leave, but whatever I did wrong, I don't know what it is! When I finally met the others, she ignored me. Acted like the data channel never existed. None of this even matters. Tilda's the same as the others. It won't help us defeat them. Okay. Let's leave it at that then. Szóval, amikor pénteken találkozunk, vagy nem csütörtökön, akkor majd ilyen full review-t adjál rólam, hogy how do I look like. És pénteken átment az ajtón. I'm trying.
Varl. But she is tough to take. I'm out there in the wilds, risking my life every day, and all she can do is hide in there and tell us how hopeless it all is. I'm sorry, she's had a rough time, but she is really not helping right now. You always seem to be on top of everything, so I sometimes forget about what you've been through. I mean, it wasn't that long ago you were so banged up you couldn't even walk. About that. When I pulled you out of the water back near the proving lab, you were muttering Ross's Tudom, hogy name. más leszek, tudom. You never talk about him, but he raised you, trained you. You must miss him a lot. És az entire face-em le van klírálva. Teljesen. Viszont nekem úgy van, hogy így felébredek, és így leszpónolnak. Most egy hétig nem szpónolhatnak le. És ráadásul amikor itt vagyok Pakson, akkor valamiért kétszeresen szpónolnak. Nem tudom miért. De majd meglátjuk. Ezen már nagyon régóta keresem a reason-t, hogy itt miért szpónolnak kétszeresen. Jó, vége a missionnek? Menj Demeter kollégát, jó. Ez már a könyv mission. Az utolsó. Szóval, nem fogjuk folytatni. Most vállalok egy callra. Így aztán megbeszéljük a warplant. És ja. Szóval, én nem fogjuk folytatni jelen, szerintem most egy kicsit fogunk majd side missionozni. És ja. Úgyhogy ja. Mert hogy megnézed a napet, akkor itt azért csak nagyon kis részeit fedeztük fel a mapnek. És ide még el akarok menni fel. Ez nagyon vonz. Még ez a rész itt. És azután mehetünk tovább. Ennyi. Úgyhogy ja. Good night, guys.